Az emberiséget ma olyan kérdések foglalkoztatják, amelyek nem csak a jövőnket, hanem a helyünket is meghatározzák a világegyetemben. Kié lesz az űr? Kinek a zászlaja lobog majd a Holdon? És ki teszi meg az első valódi lépést a Marson? Most belépünk abba a térbe, ahol a tudomány a képzeletet utoléri. Ez itt az MVM Future Talks, és ma este együtt indulunk útnak a jövő felé. Felkészültetek? Főhajtómű indítása. 3, 2, 1. Kilövés. Az MVM Future Talks misszió sikeresen elindult. Célállomás Mars bolygó. Szervusztok! Üdvözlünk mindenkit a 6. MVM Future Talkson. Ezúttal a Marsról jelentkezünk. Én Gergő vagyok, és itt van velem Peti. Szia Gergő, én is köszöntök mindenkit Magyarország leginspirálóbb online tudományos eseményén, ahol a jelen és a jövő találkozik, ahol közérthetően beszélünk olyan dolgokról, amik formálják a világunkat, amik átvezetnek a holnapba, sőt a holnap utánba, úgyhogy mi nem ismerünk lehetetlen, ezért vagyunk itt a marsi felszínen. Ez itt a kert! Most meg is jegyzem, hogy nagyon csinos rajtad ez a kertészet. Köszönöm szépen. De hogy miért mondom ezt? Mert lehet, hogy tényleg ez lesz a kert, hiszen ma a világűr meghódításáról fogunk beszélgetni. Ez amúgy egy remek kert lenne, simán el tudom képzelni, hogy itt nevelek paradicsomokat. A szín már adott. Viszont az ötlet sem őrültség. Az emberiség rengetegszer már a történelme során feldobott egy ilyen elképzelhetetlen célt, és azt meg is valósította. Ilyen volt például a Holdra szállás. Igen, de a Föld és a Hold az összesen 385 000 kilométer távolságban van, a Föld és a Mars az 225 millió kilométer távolságra, viszont a naprendszerünk az a legközelebbi csillag 40 billió kilométerrel. Szóval, ha ezeket a léptékeket nézzük, akkor bizony igencsak gyerekcipőben jár az űrkutatás. Aztán ezek a számok számomra elképzelhetetlenek, de nem is baj, mert nekem nem is ez a feladatom. Ahogy azt már megszokhattátok, a múltkori években is mindig kiküldünk egy nagykövetet, hogy körbenézzen a világban, és megtudja, hogy mit érdemes tudni erről a témáról. Ebben az évben, Peti, te voltál az, mesélj! Igen, én voltam, és sok mindent meg is tudtam. Egyrészt nagyon szeretem a Pokémont. Rengeteg Pokémon van Japánban. Viszont ugye rengeteget hallunk mostanában kalandokról, űrkalandokról, hogy felküldik 2 Perryt az űrbe, hogy milliárdosok játszóterévé válik, hogy ez csak trend, divathullám, vagy valódi tudományos áttörés zajlik a háttérben. Na, erre kaptam válaszokat, nagyon meglepő és nagyon megdöbbentő válaszokat, hát kukkantsunk is bele. Egy olyan versenyben vagyunk benne, ami szerintem a háttérben azért nem csak verseny, hanem kőkemény harc azért, hogy ki lesz ott elsőként. Nem lehet a Földön az első, aki a világűrben második. This is our lunar lander. And from this object, how will we achieve to have a little village on Moon? We have concept called Moonbari 2040. A Holdon ez az első magyar műszer, és azért vagyunk most mi jó pozícióban, nincsenek holdfelszínről adatai. Az egy következő kérdés lesz, hogy hogyan kell az űrbányászati tevékenységet jogilag lehatárolni. That's from an asteroid. Yes, it's a real piece of asteroid. It's imperative that humanity explore space and eventually expand the sphere of life. A mindenség itt, ez elképesztő lehetett. Melyik volt a kedvenc rész ez az útból? Az egész, hát fantasztikus kaland volt. Mert igen, olvasol hírmorsákat az űrkutatásról, de hát közben meg döbbenetes fejlesztések vannak. És hol tartanak ezek a fejlesztések, szóval tényleg a közeli jövőben látni fogjuk ezeket megvalósulni. Nagyon izgalmas. Hát, te most már egy ilyen benfentesnek számítasz, akkor így kezeljük azt, hogy te már félig űrhajós vagy? Hát talán több, mint félig űrhajós vagyok. Hát a tudás itt megvan, a ruha megvan, hát igen, már fel lehet lőni az űrbe emberek. Hát tehát forogni tud. Várjatok csak, ennél egy kicsivel talán több mindenre van szükség. Jó, akkor visszaszívom. Üdvözlünk itt a Marson. Üdvözlünk. Sziasztok. Gyulám, te egy kiképzett kutató űrhajós vagy. Mesélj, ez pontosan mit jelent, és hogyan zajlott az a kiképzésed?
Hát ugye onnan indul, hogy hogyan választottak ki minket, kiválasztottak minket egy hosszú 14 hónapos folyamat során, 4 űrhajós jelöltet, akik végigmentek egy alapkiképzésen. És az alapkiképzés, ami egyébként meglepő módon az is 14 hónapig tartott, ez teljesen véletlen, kiválasztottak igazából 2-nket arra, hogy az Axiom 4-es küldetésen kutató űrhajósokként részt vegyünk. Kapu Tibor volt a repülőszemélyzet, tehát ő a repült kutató űrhajós, én pedig a kiképzett tartalékos kutató űrhajós. Ez elképesztően izgalmasan hangzik. Mesélj, mennyit segít a felvételi időszakban, hogyha az embernek tarra van nyírva a haja, és mennyit segít magában az űrhajózásban? Készülsz valamire? Ja, Én abszolút azt mondom, hogy segít. Hát Bruce Willis láttuk azért az Armageddonban, úgyhogy ezzel szerintem mindent elmondtam. Hát gondolom nem jacuzziztatok ezen a kiképzésen, és nem is jacuzzizni mész, tehát hogyan jelentetted be ezt a családodnak? Mert azért ez mégiscsak egy drámai bejelentés. Hát biztos, hogy nem jól jelentettem be. Semmilyen beszélgetést nem kezdünk úgy a feleségünkkel, hogy valamiről beszélnünk kell. Úgyhogy ez és te ezzel kezdted? És én ezzel kezdtem. Azért nyilvánvaló, hogy azért vannak korlátaim űrhajósként is. Úgyhogy ezzel kezdtem, de utána szépen nyugodtan kis budapesti lakás, kis konyha, 2 ajtóval elválasztva éppen szudikáló gyerektől tártam az ötletemet, és hát az első ledöbbenés és verbális nem tetszés után eljutottunk odáig, hogy utána olvasott a drága feleségem, és azt mondta, hogy ez tényleg jó, ezért tényleg én vagyok, és tényleg támogat benne. Aztán ez filmbe illő jelenet. Hát amúgy körülbelül, igen. És mesélj úgy, hogy te tartalékosként, tehát még Tibor ugye fent dolgozott, addig te lent dolgozol, illetve talán esetleg vársz arra, hogy valamikor a jövőben ki tudja, mi történik, esetleg te is felmenj. Hogy nézett ki a közös munkátok? Hát a közös munkánk ugye az űrhajósnak egyébként most, ha belegondolsz, 2 hetet töltött az űrben. Előtte 3 éven keresztül képződtünk, meg válogattunk, meg ilyesmi, azért ez egy izgalmas szakma, de amikor ő fent volt az űrben, akkor én a földi irányításnál ott próbáltunk segíteni abban, hogy azért nem csináltunk ilyet már 45 éve. Tehát azért ezt gyakorolni kell, itt azért volt 1-2 dolog, amit el kellett intézni, ebben támogattuk, földről támogattunk, módosítottunk a procedúrákon, előírásokon, amiket ami szerint ő odafönn dolgozott, és a célunk az volt, hogy a lehető legsikeresebben hajtsa végre azokat a magyar kísérleteket, amiknek az elvégzésére felment. És hát ugye tartalékos űrhajós vagy, tehát lehetséges, hogy te is felmész majd az űrbe, hogy hogyan telnek a mindennapjaid, hogy akkor ezeket újra ki kell képezned magad, vagy van egy procedúra, egy procedure erre? Hát ezt már te tudod, hogy mindenre procedure-ök vannak, tehát azért ezt tudod, de igazából úgy néz ki a dolog, hogy természetesen próbálom magam mind fizikailag, mind mentálisan frissen tartani. Ha lesz egy kicsivel több időnk, akkor azért próbálunk plusz képzési elemeket is belerakni a kiképzésünkben, és ha lesz egy küldetés, amire bízunk benne, hogy előbb-utóbb lesz lehetőség arra, hogy ezt folytassuk, akkor viszont, ha bár nekem a nagyon nagy része megvan ennek a kiképzésnek, ami 8-10 hónapot vesz igénybe, valószínűleg egy jó részén ugyanúgy végig kell mennem azért, hogy a csapattal összeszokjuk, mert azért ez egy csapatsport. Tehát az űrutazás azzal a 4 ember, aki felmegy, mondjuk egy Dragon kabinban, ott azoknak teljesen gördülékenyen, egymásra vannak teljesen utalva, tehát ott tényleg maximális bizalommal kell lenni. Akkor ez a tanácsot számunkra is? Tehát ha szeretnénk űrhajósok lenni? Az biztos, hogy a szociális képességek fejlesztésére szükség van. A csapatmunka kiemelten fontos, de hát én is ide jutottam, úgyhogy még lehet, hogy át lehet verni a rendszert. Hú, dolgozunk rajta. Szóval te már tapasztaltad azért a feszültséget egy űrutazásnak. Milyen érzés ez édesapaként megélni? Hát azért ez űrutazás azért nem egy biztonságos sport. Biztonságosnak látszik, és biztonságosnak tekinthetjük, de azért ez egy rizikós szakma. Úgyhogy hát ez egy nagy felelősség. Ezt apukaként mindenki tudja, hogy milyen dolog felelősséget vállalni mások iránt, és így vállalni egy kockázatosabb utazást, egy kockázatosabb küldetést, azért ez egy érdekes érzelmi állapot, de közben a másik oldalon pedig ott van az a jutalom része a dolognak, hogy egy olyanban vehetünk részt, ami nálunk egy kicsit nagyobb, amivel nagyon sok embernek segítünk, amivel a magyar kutatásokat tudjuk megindítani, a magyar űrkutatást tudjuk, annak tudunk lendületet adni, és azért ne felejtsük el, hogy hány 100, hány 1000 gyermeknek tudunk egy kicsike, apró kis motivációt adni a mindennapokhoz. Szerintem ez önmagában mindent megér. És ha már a gyerekeket említetted, akkor nekem is van egy kisfiam. Készítettünk egy közös fotót. Ugye 3 űrhajós a Marson. 3 űrhajós. Gyere, középre, kérlek szépen. Ez átsiklott itt az ellenőrzésen.
Isteni lett. Köszönöm szépen. Nagyon fog örülni nekem a kisfiam. És mi is nagyon örülünk neked, nagyon szépen köszönjük a rengeteg érdekes információt. Köszönöm szépen. Szerintem, Peti, nekünk mennünk kell tovább, mert megérkeztek a szakértőink. Köszönöm, hogy itt lehettem. Én a dobhártyán még lelettem. Meg kiégett a tüdöm. Na, hogy tetszik az űrállomás? Egész éjjel takarítottam. Hát buksit, ahogy látom, meg is kéne etetnem már. Abszolút, igen, ideges is. Most egy tojás lett valahogy. Minden esetre ez egy gyönyörű helyszín, és szerintem ez egy remek alkalom lesz arra, hogy itt egy kicsit többet beszélgessünk az űrről és az azt érintő tematikákról. Mert azért jó pár témát kell itt érintenünk, hogy megéri-e a Marson bázist építeni, hogy kinek éri meg a legjobban űrutazni úgy általában, és hogy milyen hatással van az ember testére az űr. És hát az a jó, hogy nem csak ketten beszélgettünk róla, hanem kiváló szakértőink is lesznek itt az űrállomáson. Pára már itt is vannak közülük, itt foglalnak helyet, hát nézzük is meg, hogy kik ők. Dr. Boros Katalin, orvos, űrorvostankutató. Vallja, hogy a küzdelmeken keresztül juthatunk a csillagokig, azaz per aspera ad astra. Dr. Hirn Attila mérnök-fizikus, az űrdozimetria és az űridőjárás szakértője. Munkájában mottója felelősséggel és alázattal a természet és a tudomány iránt. Zábori Balázs űripari szakember, a Remred technológiai igazgatója. Kedvenc idézete: The human adventure is just beginning, azaz az emberi kaland még csak most kezdődik. Sziasztok! Köszöntünk titeket itt az NBM Future Talks kutató űrbázisán. Bocsánat a késésért, Gyula feltartott minket, hiszen egy selfie-t akart készíteni velünk, természetesen megcsináltuk. Viszont viccet félretéve, hát az jutott eszembe most, hogy ott álltunk Gyulával, hogy jaj, itt eljátszuk, hogy lassan lépegetünk a Marson, de hát valószínűleg, amikor ott leszünk majd a Marson, azért nem ugyanezt fogjuk érezni majd a testünk, azért teljesen más lesz kitalálva, hát konkrétan a Földre. Így van, ki tudja igazából, hogy pontosan milyen hatásokkal kell számolnunk, amikor kimegyünk az űrbe. Szerintem Katalin, te tudhatod esetleg, mire kell készülnünk? Igen, önként jelentkezek akkor így a csapatból. Igazából az űrnek a hatását két részet is tudjuk bontani, hogy rövid távú űrutazásban gondolkozunk, vagy hosszú távú űrutazásban. Teszem azt, most elindulunk mondjuk a Földről, belépünk a súlytalanságban, akkor az első dolog, amit észlelni fogunk, az az űradaptáció szindróma. Ennek a tüneteit fogjuk észlelni. Ide tartozik például az űrbeli mozgásbetegség, ami sajnos olyan kellemetlen tüneteket fog majd okozni, mint a hányinger, szédülés, dezorientáció, amikor az ember neki felkavarog a gyomra. De hál' Istennek... Mint egy buli egyébként. Tehát azt mondanám, egy durva buli utáni állapotra tudnánk ezt hasonlítani. És annak a hátterében, hogy miért is érzik ezt az űrhajósok, az azért van, mert a különböző érzékszerveinkben teljesen eltérő információk érkeznek az agyba, és egy teljes információs káosz alakul ki ennek következtében. De hál' Istennek a kiválogatás során erre már felkészítik az űrhajósokat, báránypróba során, vagy a parabola repülés során például, de azért az űrügynökségek bebiztosítják magukat, és különböző gyógyszeres terápiával is tudják ennek a lehetőségét csökkenteni. Van prometazin nevezetű injekciós terápia, vagy esetleg egy tapasz formájában, egy szkopolami nevezetű tapasz formájában lehet ezt a kellemetlen szédülést, hányingert csökkenteni, ami viszont jó hír a leendő űrhajósoknak, hogy ez csak a űrhajósok 3/4-énél fordul elő, úgyhogy ha esetleg valaki szerencsés, akkor meg tudja úszni ezt, nem kötelező ezt a rossz érzést átélni. Ez azért is fontos, mert azért komoly kiképzést kapnak az űrhajósok, és azért, ha valaki a
űrutazását igazából végighányja, az van nincs túl sok köszönet. Tehát pont ezért ez anyagilag is fontos az űrügynökségek tekintetében a legjobb állapotban tudjanak az űrhajósok foglalkozni a saját tevékenységükkel. De menjünk is tovább, mert... Hosszú távon, segíts nekem, hogy jó, rövid távon elhányjuk magunkat. Az teljes mértékben elfogadható, hosszú autóútnál én is előadtam gyerekkoromban, nem egyszer. Előre felkészítenek minket az előrókázásra. Tehát tudjuk, hogy ez a kiképzés. Hogy valahogy jó, hogy tudod, hogy biztosan fogsz rókázni. Van, de mondjuk hosszú távon növesztünk vastagabb vagy vékonyabb gerincet? Van-e valami olyan hatással ez a hosszú távú űrutazás, ami megváltoztat minket? Ami jó hír, hogy magasabbak leszünk az űrben. Nagyjából 3%-kal, a rossz hír, hogy ez csak átmeneti. Ugye ez maximálisan csak a súlytalanságnak a hatása, hiszen a Földön a gravitáció összenyomja a csigolyák közötti porcikorongokat, és így a súlytalanságban viszont ezek szépen el tudnak egymástól távolodni, úgyhogy átlagosan ilyen 3%-kal meg tud nőni a magasság, ami körülbelül ilyen 3-7 cm magasságot tud jelenteni, ami alapvetően nagyon jó, bár túl sok haszna ilyen tekintetben az űrben nincsen. Túl sok randi lehetőség nincs, hogy valaki esetleg így magasabb testalkattal próbálkozzon. Viszont úgy látom, hogy egy filmben, hogy kosármeccsek azok megvalósulhatnak az űrben, úgyhogy ki tudja, hogy abban még segít valamit. Na, meglátjuk. Hát, meg múltkor volt űrolimpia is alapvetően az űrállomáson, úgyhogy kosár még egyelőre nem volt. Viszont sajnos ezzel azért egy hátfájdalom is kialakult, tehát hogy van előnye is, hátránya ennek a változásnak. Viszont még érdekesség így az űrbeli változásokkal kapcsolatban. Valószínűleg láthattátok ti is, hogy az űrhajósoknak sokkal pufibb lesz hirtelen az arcuk, amikor belépnek a súlytalanságba. Mert van egy fejirányú folyadék áthelyeződés, ezért sokkal kerekebb lesz az arcuk, pirosabb, a ráncok kisimulnak, úgyhogy botox terápia nem fog kelleni, hál' Istennek. Nice. Illetve, ami sajnálatos viszont, hogy orrdugulás és ilyen arcüreg bedugulások történnek, úgyhogy az ízérzés az csökkenni fog, szaglás csökkenni fog, viszont az egy pár nap után egy egyensúlyhelyzet kialakult, tehát nem kell mindenkinek ilyen ödémás, ilyen puffat arccal lenni az űrállomáson, hanem kialakul, hál' Istennek, egy egyensúlyi állapot. Egy teljesen extra űrbeli beauty rendszert kell kialakítani. Itt ide megy a ránc, oda megy az arcod, ez elképesztő. Az első 100 napot élt túl. És utána gyönyörű leszel. Na most, van nekünk egy nagyon különleges vendégünk, aki segít nekünk abban, hogy izgalmas témákat dobáljunk felétek. Ő Neil deGrasse Tyson, a Hayden Planetárium igazgatója, ő egy asztrofizikus, az én személyes példaképem, egy imádnivaló pali, és Honti Pál, az MVM Future Talks főszerkesztője beszélgetett vele, egy rakás, izgalmas témát vettek fel együtt, és ebből most megosztunk veletek egyet rögtön. So the real problem, a big physiological problem of long space voyages is the effect it has on our health and our bone density and other things. So all you have to do is spin the space station, creating artificial gravity. Done. Every one of those problems are solved, and practically every science fiction story has rotating space stations or rotating rocket ships. They think about that. So that's a false worry when all we have to do is redesign the space station. And you're worried about radiation? Do you realize a layer of water, 1 centimeter thick, can shield you from most harmful radiation that would come your way? So if you're in a spaceship, you can recycle water and have the water recycle in the skin of the fuselage of the space station. Or if you're on Mars, just have a water umbrella, okay? Or you have a lot of underground places to go where you're not exposed to the sunlight. These are engineering solutions to those challenges. There's nothing so fundamental that it operates on the level of physics with no solution. So if you want to do this, we are able to do this so actually to survive on the long term in a space travel voyage. Így első nagyon könnyű válaszokat kaptunk, nagyon megértem, komplex hogy ő a kedvencem. Tehát bonyolult dolgokról beszélünk, és ennyi az egész. Kell egy kis vízréteg, az csáp meg. Akartam is mondani, hogy köszönöm szépen, akkor én megyek is, meg is vagy. Megválaszoltál dolgokat. Azért nem, bocsáss meg, feldobott egy olyan kérdést, ami nagyon érdekes számomra, hogy jaj, nincs gravitáció, hát ez milyen szörnyű, hát bepörgetjük a hajót, és akkor már van is gravitáció. Attila, ezt miért nem csináljuk? Miért nem pörgetjük a saját űrhajóinkat? Hát azért ennek alapvetően technikai okai is vannak, tehát ennek a megvalósítása azért nem olyan triviális.
és nem lenne eléggé gazdaságos a jelenlegi környezetben azért mondjuk a nemzetközi űrállomásra ezt végezni. Egyőre elfogadhatóbb az, hogy nem tudom, fél év múlva visszajönnek, és van valami rehabilitáció, tehát szerintem egyelőre ez még ezért nem váltotta ki, mert még nem éri meg. Ha hosszabb Marsra megyünk, akkor már lehet, hogy ez megfontolandó, de szerintem ott is inkább az utat kéne lerövidíteni. Tehát, lerövidíteni az utat. De Balázs, csak néztenek közben. Azt akartam igen hozzátenni, hogy csak gondoljunk bele, még egy autót megindítani is néha nehéz télen, tehát még az sem megy könnyen, és hogy az sem gurul úgy, ahogy szeretnénk, vagy nem arra, amit szeretnénk. Képzeljük el, hogy egy több tonnás, több ezer ember szállítására alkalmas űrállomást vagy űrjárművet képesek vagyunk folyamatos forgásra bírni, és mindez nem okoz olajozási problémákat. Én nem tudom, hány millió liter olajra lesz ott szükség. Tehát ez technológiailag nem mindent lehet úgy megoldani, mint ahogy a science fiction néha kitalálja. De azt mondta, hogy képesek vagyunk rá, tehát hogy amúgy tehát ma még nem vagyunk képesek rá, egy nap elméletileg nem lehetetlen, hogy megoldjuk, tehát ez egy nagyon jó science fiction cél, de ma még szerintem nem tartunk ott. De azért, hogy el tudjuk képzelni ezeket a távlatokat, tehát most arról beszélünk, hogy jó, de 10 év múlva ezt meg tudjuk oldani, vagy inkább 100 év múlva, tehát hogy már az unokáink. 50-100 éven belül meg tudjuk oldani, jó, attól függ, mekkora űrhajóról beszélgetünk. Egy 10 fős kis űrhajót megpörgetünk 50 éven belül, egy generációs hajót, ami mondjuk 10 000 embert szállít, ott más kérdések merülnek fel. A másik, ami megfogott engem, az 1 centi víz az űrhajó szerint. Tehát egy nagy buborék. Oda húzzunk egy rétegnyi vizet, és akkor innentől kezdve a sugárzás az nem probléma. Hát itt annyiból vitatkoznék, hogy ez eléggé nagy tömeg. Tehát egy nagy űrhajónál az 1 centi víz az még, hogyha a fedélzeten levő vizet is így körbeterítenénk. Azért szerintem ez érzésem szerint, tehát amik ilyen elképzelések vannak, különböző űrügynökségek által ott általában egy ilyen kabin vagy bunkerrészt próbálnak így kialakítani, amikor egy nagyobb napkitörés során oda visszavonulhatnak az űrhajósok védelem mögé. És ez csak a sugárzási része ellen véd, tehát a világűrben nem csak a napból származik sugárzás, hanem a galaxisból is jön egy állandó háttér, ami ellen igazából nem annyira véd, vagy nem olyan hatékony ez a vízvédelem. De űridőjárásnak csak ezt a sugárzást tekintjük, vagy ez sokkal sokrétűbb? Ez sokkal sokrétűbb, és itt most, tehát űridőjárás alatt alapvetően azt értjük, hogy ugye van egy aktív csillagunk, a nap, és ahogy ennek az aktivitásának köszönhető, ez különböző hatása van a földi környezetre, vagy a marsi környezetre, a bolygótérre, és ez nem csak a sugárzás, a káros nagy energiájú sugárzást módosítja, hanem itt a földkörüli térségben például a Föld mágneses terét is meg tudja zavarni. És ennek hatásai lehetnek itt a mi életünkre, itt a Föld felszínén is, nem csak a világűrben. Tehát nem kell kimenni a világűrbe ahhoz, hogy az időjárás érintsen minket. De mi itt védve vagyunk, azért azt tegyük hozzá. Többnyire, de azért van védelem, néha okozhat egy nagyobb áramszünetet, egy nagyobb napkitörésnek következtében kialakuló mágneses zavar. Én most megyek föl Észak-Norvégiába északi fényre vadászni. A napkitörés segítene rajta? Tehát jobbak lesznek az instafotók, hogyha veszélybe kerül a planéta? Ezt csak tudnom kell, hogy miért imádkozzak. Erős kifejezések, veszélybe kerül a planéta. Talán a mi technológiai civilizáción kerül veszélybe. Egyébként ez egy természetes folyamat, tehát hogy az Attila is említette, ez a napból jön, ez része a fizikának, része a minket körülvevő világnak. A bolygó minket véd a légkör, vég a mágneses mező egy bizonyos mértékig, csak az emberiség elkezdett mindenféle technológiai berendezést építeni. A technológiára is, nem csak a biológiai létformákra van hatással ez a sugárzás, és onnantól kezdve ez károkat okozhat. És nem kell rögtön elmenni a felszínig, ha a világűrben keringő számtalan műhold közül párat lekapcsol a sugárzás, ami éppen érkezik, mert éppen úgy történt, akkor kiesnek szolgáltatások. Nincs GPS. Nem vagyok nagy kutatója a dolognak, de az Instagramon, a Galaxis oldalon, de pont itt egy napokban is történt egy ilyen, nem egy ilyen. Igen, sőt annyira, hogy tegnap előtt Floridából, meg Texasból, tette eléggé délről is érkeztek megfigyelések sarki fényjelenségről, tehát nem csak a sarkvidéken történt ez. Ráadásul a mi budapesti neutronmonitorálomásunk is detektálta azt a földfelszíni növekményt, ami egyébként hát nem túl gyakori, de itt a földfelszín is mérhető ez a növekmény, hogy a sugárzás intenzívebb. Egészségügyi kockázata nincs, tehát mindenki nyugodjon meg, nem kell félrevonulni semmilyen bunkerbe. Ez mérhető, detektálható egy nagyon érzékeny rendszerre, de itt a föld felszínén is ezt ki lehet mutatni. Hát ne vásároljon fel az összes naptejet, amit találnak. Nem szükséges, meg a pincébe se feltétlenül kell lemenni. Sőt, lehet, a pincébe rosszabbul járunk. Igen, és nem kell megtanulnunk újra térképet használni, amire én nem vagyok hajlandó. Én akkor el fogok veszni az erdőben. Tehát GPS nélkül nincs. De tudjuk, hogy ott kell keresni valahol északon téged. Igen, de is a napokban lett talán ez is, hogy a navigációs rendszereknek is a pontossága, hogy csökkent, vagy bizony, pont azért, mert az infrastruktúrát ez érintette egy ilyen hatás. De egyébként visszatérve arra, amit javasoltatok, én még azért sem javaslom a
vizet a külső burkolatba tenni, most tekintsünk el egy forgó objektumnak, hogy pont a külsején van a legnehezebb része, de a mikrogravitációs környezetben ugye egy nagyon nagy probléma az, hogy kis mikrometeoritok tömkerege van a világűrben, ami igen nagy sebességgel érkezik, és általában a külső burkolatba becsapódik, és a külső burkolaton bizony jelentős károkat tud okozni. Képzeljük el azt, hogy a pontot viszem a vizet. Nagyon gyorsan fog a víz elszivárogni ilyen mikrometeoritok által okozott pici lukakon keresztül, aminek több problémában elvesztem a vizet, másrészt pedig, hogyha nagy nyomás alatt tárolom a vizet, akkor ez egy kicsi fúvókaként elkezd működni, és abban a pillanatban, amikor kis lukakon keresztül valami kiáramol egy objektumban súlytalanságban, az az objektum irányíthatatlan mozgást kezd el végezni abban a pillanatban, mert azt a fúvókát nem tudom kapcsolgatni, ami a luk. De hogy lehet akkor mégis, hogy még Tyson úr ennyire könnyedén jelenti ki ezeket a dolgokat, tehát ebben a tudományágban, vagy ahol most tartunk a fejlesztésekben, tehát ennyire sok útvonalon indultunk el, és majd az egyik jó lesz, vagy egyszerűen még nem tudunk ennyit az űrről, hogy mi ezt meg tudjuk mondani, csak tippjeink vannak, vagy esetleg ötleteink, amiket így bebizonyítottunk talán ez egy nagyon nagy kihívás, tehát nagyon könnyen lehet nagy célokat kitűzni, amikor meg kell oldani a tervezőasztalon, akkor mindjárt nem olyan egyszerű. Van egy kedvelt példám, gondoljunk bele, hogy mindannyian vásárolunk autókat szerintem, és van olyan autót eladó cég jelenleg a világon, aki azt garantálja nekem adatlap szerint, hogyha az északi sarkra elküldöm az autót, és 40 évig -10 fokon ott áll, akkor pöccre fog indulni. Na a világűrben ez a beugró, olyan műholdat kell építeni, ami erre képes. Voyager szonda elment a naprendszernek a távoli régióiban, mindez rettentő hidegben közel 40 éven keresztül, és mind a mai napig, ha azt mondom, hogy hajtómű indul, akkor pöccre indul. Na van ilyen autónk, nincs ilyen autónk. Tudnánk ilyet csinálni? Lehet, hogy tudnánk egy nap. Csak a mérnököknek ez egy hatalmas kihívás. Meg nem utolsó sorban az egy kapcsolattartás a sofőrrel, tehát ez nem mindegy, hogy akkor a sofőrt az űrbe... Hova megy az út, igen, ez már más kérdés. Gyorsabban tudok kommunikálni, hogyha az északi sarkra... Ez egy másik probléma, tegyük fel, hogy a Marsra eljutottunk, mint hogy most is itt vagyunk, vajon hogy tudunk beszélgetni a Marsra, és hogy tartjuk a kapcsolatot. És hogyan tudunk beszélni? Ez egy nagyon nehéz kérdés, és a Mars, gondoljuk bele, hogy kommunikálni, hogy tudunk kommunikálni elektromágneses érek útján, azoknak van egy véges terjedési sebesség, és mint ilyen 7-20 percet is várni kell egy oda-vissza kommunikációja a Mars és a Föld között. Gondoljunk bele, hogy milyen bonyolult lesz mondjuk így egy távorvosi műveletet elvégezni. Tegyük fel, amikor egyetlen egy tűzszúrásra 7 percet kell várni, hogy vajon sikerült-e beszúrni azt a tűt, vagy semmi távolról, vagy a parancsot kiadom, és akkor 7 perc várakozás, hogy vajon az űrhajós kiszállt, vagy beszállt, vagy mi történik a másik objektumon, és ez még csak a Mars. Tegyük fel, ha messzebbre megyünk, a legközelebbi csillagrendszer 4,3 fényév, 4,3 évet várok az üzenetre, amíg odaér. Amíg visszaér, kétszer annyit. Tehát 10 évente beszélek a nagymamával. Így van, ez a Passengers nevű borzasztó filmben. Egy nagyon izgalmas dolog volt, igen, hogy jelezték, elromlott az én altató kabinom, és felébredtem, és küldök egy error message-et, és 130 év mire visszaér a Földre, és akkor majd az ott a telefonos kisasszony segít, hogy már megtetszett halni? Igen, akkor mindegy, akkor ezt leírjuk. Viszont a te hősödnek van erről is véleménye, úgyhogy hallgassuk meg őt. Nosza. You need some form of AI running the robots. This is where I'm getting. You can't say, watch out for the cliff, and then 20 minutes later it gets it and says, what cliff? You know, and so you have to factor that in. So this is where I'm getting, so that if you want to go further and, because of this communication glitch or the vast distances, so you see, the autonomous robot and the AI is getting placed and, somehow changing the human roles in space exploration? Yes, but it already has. And if I understand your question, robots are way more capable at being scientists on a planetary surface than scientists are. All right, if you look at the SUV on Mars right now, it is jam-packed with instruments and scientific experiments to be conducted. If I went to Mars, I would use one of these instruments to make the measurements. So I don't really need to be there for that reason. Akkor most egy kicsit megzavarodtam. Katalin, Balázs, mondjátok el nekem. Most akkor embert küldjünk ki, vagy gépet küldjünk ki? Attól függ miért? Mi a célunk? Könnyen biztos a gép lenne, azt mondanám, hogy valószínűleg a legnehezebb tényező az ember lesz, hogy megfelelően életben tartani, és fenntartani az egészségi állapotát. Tehát valószínűleg valamilyen szerintem könnyebb lenne úgymond a gépeket küldeni, de szerintem az ember egy kíváncsi faj vagyunk, akarunk tovább menni, feszegetjük a határainkat. Tehát most is ott vannak a Mars roverek, de azért meg akarjuk nézni, mi is meg akarjuk fogni, ott akarunk lenni. És pont ezért ebbe a kihívásba igyekszünk beleállni. Jó, de én se leszek operaénekes, tehát
megmondhatjuk azt, hogy szeretnénk ott lenni, nem leszünk ott. Erre mi nem vagyunk képesek, és inkább kiküldjük a menő MechWarriorjainkat, akik sokkal eredményesebbek mondjuk a Marson. Ma még igen, de az a kérdés, hogy hosszú távon 100-200 év múlva mit gondolunk az emberiségről, hogy mi hol leszünk, és az emberiségnek szükségszerű fejlődési útvonal, hogy képes elhagyni a Földet. Nem tudunk örökké növekedni, a növekedés egy ponton túl véget ér, a Föld erőforrásai végesek, az élettér véges, ha egy bizonyos létszám fölött vagy egy következő bolygót kezdünk népesíteni, vagy itt a vége, elfogyott a hely, akkor mindenki vigyázzálásban állhat a tengerparton, és akkor a következő lépés a tenger. Lehet szeretni vagy nem szeretni ezt, de ez valahol az emberiségben bele van kódolva, vagy ezt Tsiolkovszky fogalmazta meg jó, hogy a Föld az emberiség bölcsője, de nem élhet örökké az ember a bölcsőben. Tehát ez egy ilyen kényszer valahol, amit... Fáról is lemásztunk, lehet, hogy féltünk a Földtől, de lejöttünk, utána tovább mentünk még messzebbre. Most a következő lépés a világűr, és a legközelebbi jó célpont az pedig a Hold és a Mars. Akkor kimondhatjuk, hogy végülis amit ma emberiségnek tartunk, vagy embernek tartunk, amikor majd más bolygókra fogunk átköltözni, az már gyakorlatilag egy más ember lesz, egy más felépítéssel, máshogy fog kinézni, pont emiatt, hogy állomásokra megyünk, és ezáltal adaptálódunk is? Hát valószínűleg az evolúció, tehát évszázadok, évezredek múlva biztos lesznek változások, mert például a Marson is, vagy más bolygókon is teljesen megváltozik azért a gravitáció is. Valószínűleg a szervezet alkalmazkodni fog ez, és nem csak a gravitációhoz, hanem az atmoszféra jelenlétéhez, vagy pont a hiányához. Tehát valamelyes biztos változni fog az emberi szervezet. Pont ezért, ahogy a kedvenc hősöd is mondta, hogy a hosszú távú űrutazás során láthatjuk, hogy a csontsűrűség az csökken, az izmok elsorvadnak, mert nem használjuk őket. Tehát pont ezért esetleg egy kolónia során a Marson is, amit nem annyira használnánk, azok el fognak előbb-utóbb sorvadni, és akár új dolgok fognak kialakulni, de ez tényleg nagyon-nagyon messzi jövő. Tehát, a hüvelykújunk megmarad ugye Instagramhoz, nem? Az valószínűleg igen. Az, hogy a kisfiú... Csinálunk még egyet, hogy 2 telefonot tudjuk egyszerre lájkolni. Itt talán a kulcs az, hogy vajon milyen messzire megyünk el, mert egy 2 közeli kolónia, mondjuk egy Mars és egy Föld, az hosszú ideig fog egymással találkozni. Tehát keveredni fog a 2 alfaj, tegyük úgy, és mégiscsak egyfajta fog maradni. Ez mi is, az afrikaiak átjönnek Európába, európaiak átmennek Amerikába, lehet, hogy vannak alfajok, de azért úgy közel ugyanazok vagyunk. De ha létrehozunk egy kolóniát a legközelebbi csillagrendszerben, ahova az odaút is 10 évig tart, akkor ott viszont simán elképzelhető szerintem, hogy kialakul egy teljesen más emberi faj, mert annyira minimális lesz a kapcsolat idővel, és ahogy a távolság nő és nő, úgy kirajzunk a galaxisból, hogy valószínű, hogy ezek a kolóniák el fognak szakadni egymástól, és akár függetlenül fognak létezni, némelyik nem is fog tudni egymásról, és végül eljutunk oda, amit az alapítvány trilógia és az alapítványozat, hogy azt tudjuk, hol a Föld. Honnan fogjuk tudni, honnan jöttünk. Így van, vagy a Warhammerben, amiben annyira eltűnnek az emberek, hogy mikor visszajövünk, hogy jaj, végre itt vagyunk, visszaérünk, akkor rájuk lőnek, mert már arra sem emlékeznek, hogy mi ugyanazok vagyunk. Na most viszont emögött van egy nagyon érdekes kérdés, hogy még fizikailag talán sokat fogunk változni. Azért a pszichológiája az emberi fajnak az egy kitartóan megmaradt dolog, amit rengeteg szokásunk még az ősidőkből való. Pszichológiailag milyen hatással lesz ránk ez a hosszú űrutazás? Hát csak gondoljunk abba bele, hogy alapvetően egy szűk, bezárt, korlátozott térben kell lenni hosszú időn át. Tehát előbb-utóbb egy szorongás mindenképp ki fog alakulni, alapvetően egy stressz helyzet, illetve hosszú távon akár depresszió is. A marsi utazással kapcsolatosan 2 pszichológiailag nagyon fontos pontot vetettek fel a kutatók, amelyre rettentően kíváncsiak lesznek. Az egyik például az a pont, amikor már a utazó űrhajósok nem fogják látni a Földet. Tehát megszoktuk az űrállomástól, látjuk a legcsodálatosabb látványt, ami szerintem valaha lehet látni. Viszont amikor elérkezik az a távolság, amikor már csak a Föld is csak egy kis pont lesz az égen, hogy ez lelkileg hogyan fog hatni az űrhajósokra. Valószínűleg ott lesz egy törés, tehát előre mindenképp fel kell őket készíteni, és aktív támogatást kell adni, akár egy mesterséges intelligencia, vagy a csapatban mondjuk egy orvos, egy pszichológus kolléga segítségével. Tehát ez mindenképp egy nagyon érdekes pont lesz. A másik kérdés pedig, amit már nagyon sok analóg küldetés során be is bizonyítottak, hogy adott időtartalomnak mindig a 3/4 pontjánál, ez a 3/4 jelenségnek is nevezett fogalom, eljön egy lelki mélypont. Tehát erre is maximálisan fel kell készülni a marsi utazás során is, amikor elindulunk, lelkesek vagyunk, ott akarunk lenni, mindenki nagyon örül, elérünk a feléhez, akkor meg azért örülünk, hogy na már túl vagyunk a felén, de van az a 3/4 pont, amikor még nem értünk oda, de már messze van a Föld, már nem is látjuk a Földet, hogy ez milyen hatással lesz az emberre. Az analóg küldetések során azért itt
teljes demotivációveszteség, tényleg is szokott kijönni egy markáns depresszió is akár, tehát itt is figyelni kell arra, hogy megfelelő támogatást kapjanak, sőt ezen a ponton fog eljönni az időnek a latenciája is, tehát a kommunikációban is késés fog kialakulni, tehát az se lehet, hogy akkor aktuálisan kapok még egy lelki segítséget otthon, hanem ott is lesz már a kommunikációban ráadásul egy késés is. Meg nem lesz choking például, ami kicsit feldobna még. Lehet azt vinni magunkkal. Na de ez jutott eszembe, hogy én végig vegán vagyok, és ebből sok vitám van a kajálásból, és akkor mindig azt mondom, de hát végig ma már hozzá vagyunk szokva az, hogy minden nap ehetünk banánt. Tehát 30-40 éve még nem volt az, hogy lemegyek a boltba és van banán, mert nem terem nálunk. De hát akkor végig az űrhajósoknak, vagy az utazóknak ehhez is majd hozzá kell szokniuk, hogy mit fogunk enni, mi lesz az, amit meg tudnak termelni. Illetve kicsit, bocsánat, de a marsutazásra és a kozmikus sugárzáshoz visszatérve az utóbbi 1-2 évtized kutatásai mutatták ki azt, hogy nem csak olyan hatása van az ionizáló sugárzásnak, hogy megnő a rákkockázata vagy sugárbetegek leszünk, hanem akár rövid távon a energiás sugárzás okozhat a központi idegrendszerben olyan elváltozásokat vagy problémákat, aminek a következtében agresszívebbek lesznek. Ez állatkísérletekben, illetve sugárterápián túlesett embereken is mutatnak erre jelek, hogy nem lesznek együttműködőek, a kognitív képességek csökkennek, és ez pont egy űrutazásnál alapvető, hogy együtt tudjanak működni az űrhajósok, és ne essenek egymásnak. Ilyenkor kell egy jó családi vacsorája, ahol mindenki leül és megbeszél, hogy ez a sugárzás, ez csak nyűgös vagy, mert sugárzás. Csak a fejedben van. Így van, nyugi, eszünk egy jót, és akkor rendben leszünk. Térjünk vissza az étkezés témájához, mert van egy barátom, az öreg Tyson, Mr. Tyson, aki ezzel kapcsolatban is megnyilvánult. You go to Mars, figure out how to create a garden there. Very hard, but it's not impossible. Figure out how to create a garden and then bring seeds. And NASA has a branch of itself called ISRU, In Situ Resource Utilization, which means when you get there, you're going to have to fend for your own water supply, for example. And we know there's water on Mars beneath the surface. Ez egy komoly kutatási terület, és ezzel foglalkoznak is nem a Marson jelenleg, amit említett, hanem konkrétan a Holdon. Tehát ott akarják először kipróbálni pontosan, nagyon komoly kísérletek vannak arra, hogy ha oda megyünk a Holdra, akkor hogyan tudjuk majd fölépíteni ezt az önfenntartó ökoszisztémát, hiszen valóban bárhova megyünk, fönn kell tartanunk azt az ökoszisztémát, és ezt hogyan fogjuk működtetni, hogyan fogjuk árammal ellátni, itt jön a legelső kérdés, hogy az első probléma áram kell. Mindenképpen az áram a legfontosabb probléma. Nem is olyan egyszerű áramot termelni, napelem az úgy adja magát, de ott, ahol mondjuk gyakran vannak homokviharok, porviharok, stb. Ott a napelemmel vannak néha problémák, nem mindig úgy működik, ahogy gondolnánk. Tehát a nukleáris energia lesz az első és valószínűleg a legjobb megoldás. Kicsi, apró nukleáris reaktorokat akarnak telepíteni a Holdra. Ez lesz az első lépés. A következő lépés a kommunikációs rendszer. Szükséges kommunikálni a Földdel minden körülmények között, mert hogyha vészhelyzet van, ez az egyetlen menekülési útvonal, akkor is, ha bármi történik. Tehát ha van áramom és tudok kommunikálni, akkor már az alapfeltételek ott vannak, ekkor még biztos nincs ott ember. Én ezelőtt nem küldenék embert. És akkor jön az utolsó igazán nagy probléma, hogy nyilván előre kell küldeni egy komoly ellátmányt, amit ezt a önfenntartó ökoszisztéma felépítéséhez kell, de mi van akkor, hogyha az érkező emberi űrhajó, ami később érkezik, nem tud leszállni az ellátmány közelében? Akkor az űrhajósokat sajnos halálra ítéltük. És ez az egyik legnagyobb gátja jelenleg, ami miatt az űrügynökség nem meri elindítani a Mars programot valójában, mert jelenleg nincsen GPS hálózat a Mars körül, jelenleg nincsen semmilyen műhold szolgáltatás a Mars körül. Ha odaérkezik egy űrhajó és le kell szállnia, a leszállás közben nagyon pontos leszállást kell biztosítani. Az űrhajósoktól nem várhatjuk el, hogy 200 km gyalogoljanak a felszínen, azért mert nem sikerült pont a leszállási pontra érkezni. Az ellátmány a hegyen túl van, sok sikert más száll. El fog fogyni az oxigénje, az élelme, és ki fog merülni, űrruhában lehetetlen ezt a távolságot leküzdeni. Ez nagyon ijesztően hangzik, de akkor azt mondod nekem igazából, hogy mi már készen állunk rá, hogy bázist alapítsunk, csak bizonyos külső, tehát ilyen utánpótlási dolgok. Van a sivatagban nekünk egy bázisunk, ahol már mindent leteszteltünk? Konkrétan az Európai Ügynökség magas szintű bizottságében nagyon komoly vita folyik arról, hogy mikor jön el az időpont. És van 3 olyan kritikus probléma, amire azt mondják, hogy még nem talál az emberiség megoldást, addig nem lehet a Marsra embert küldeni. Az egyik probléma az, amikor megyek oda és jövök vissza, az abból fakad, hogy a Föld és a Mars helyzete nem mindig van jó pozícióban, nagyjából 1,5-2 évente lehet a Marsra elindulni. Ez azt jelenti, hogy egy űrhajó vagy úgy megy a Marsra, hogy elindul a Földről, átmegy a Marsra, és 1 hónapon belül vissza kell jönnie, vagy 1,5 év múlva. Az 1 hónap túl gyors,
ennyi idő alatt az űrhajósokat újra fölkészíteni, építsétek fel az ökoszisztémát, gyertek haza, nem lehet. A másfél év túl hosszúnak tűnik. Ez az első probléma. A második probléma, amit említettem, a leszállásnak a probléma, hogy hogyan tudjuk garantálni, és a harmadik probléma pedig az a sugárzásnak a problémája. El lehet felejteni ezt a felszínen gyönyörű bázisok és ott csücsülünk témát, valójában barlangban fogunk bázist építeni, mert a sugárzástól nem véd semmi igazán ott a Mars felszínén minket olyan mértékben, mint a Földön, és igen, lehet bázist építeni, és jó sok vízzel majd föltölteni a külső burkolatát, vagy esetleg egy már létező barlangba költözködjünk be, és ott építsük ki a bázist. Az nem néz neki olyan jól, mint a Marsiban a Matt Damonnak a... Ez biztos, hogy nem néznek el, mert viszont biztos, hogy Matt Damon sokkal egészségesebb lenne a végeredményben, hogyha ott élne a Föld alatt, mint hogyha a Föld felszínen próbálna hosszú ideig mindenfajta sugárvédelmi eszköz nélkül túlélni. Hát nyilvánvalóan azért nehezebb burgonyákat. Én megmaradok a Marsinak a példájánál. Volt itt Andy Weir vendégünk is a múltban, úgyhogy nagyon kedveljük a munkásságát, még hogyha nem is reális, de akkor egy ilyen üvegház az nem megvalósítható. Érdekes, megvalósít, nem arról van szó, hogy nem megvalósítható, jó, viszont az egy másik kérdés, hogy ez a leghatékonyabb módja. Mondok egy nagyon izgalmas példát, hogy kísérleteznek a nemzetközi állomáson, ételnyomtatás. 3-dimenziós ételnyomtatás. Ételnyomtatókat fejleszt az Európai Ürügynökség, meg a NASA is, sokkal jobb megoldás. Visszük az alapanyagot, ilyen fura kis porszerű dolog, tele van proteinnel, nagyon izgalmasan néz ki, mint egy festékpor, berakják egy gépbe, és a végén kijön a krumplipüré. Azt most ízre milyen, azt inkább hagyjuk, de végeredményben ugyanazt a tápanyagot megkapja az űrhajós, meg tudja enni, rendben van, nem kellett hozzá semmit sem termelni, és egészen minimális mennyiségű ellátmányból rendelkezésre áll a végeredmény. De akkor gyakorlatilag most egy olyan témát érintettünk, ami visszaad a Földre is, nem? Tehát, hogy beszéltünk arról, hogy túlnépesedés, túlfogyasztás, akkor végig is van itt egy technológia, ami ezt segítheti, hogy a Földön... technológia is van. Eddig is rengeteg ilyen technológia leszivárgott, tehát itt a víztisztítástól kezdve az, hogy olyan helyeken, ahol nincs iható víz, hogyan tudunk gazdaságosan, kompakt módon ivóvizet előállítani, de ugyanúgy a levegő regeneráló rendszerek, a táplálkozásnál tényleg előjön ez a 3D nyomtatott étel, ami itt is hasznosítható a Földön, a gyógyszerek. Az egészségügyben is az MRCT-nek az alapjait megadta, inzulinpumpa, az infravörös hőmérő, tehát mind visszavezethető a NASA kutatásokhoz. Jó ezt hallani, mert valójában elég sok nyomasztó dolgot hallottunk, de hogy akkor igazából az űrkutatás nem csak arról szól, hogy meghódítsuk a világot, hanem egy csomó technológiát tudunk hasznosítani itt a Földön is, hogyha jól értem. És szükségünk is van rá, mert az emberiségnek tovább kell lépni. Az emberiség olyan napi problémákkal küzd jelenleg a Földön, aminek az első megoldása az űrből felhasznált, az űrkutatásból visszaérkező technológiák lesznek, de utána kell a következő nagy lépésen gondolkodnunk, hogy hogyan tudjuk hosszú távon ezt fenntarthatóvá tenni, és hogyan tudjuk mindazt, ami a Földet károsítja, kicsit kijebb vinni a külső környezetbe, mert valljuk be, mindaz, amire szükségünk van, körülöttünk a világűrbe végtelen mennyiségben rendelkezésre áll. Energia és nyersanyag, minden ott van. És szerintem azért fontos, hogy erről beszéljünk, hiszen azért most megint láthatjuk, hogy beszélünk az űrkutatásról, hogy mindennapi téma a közbeszédben ott van, de nagyon megosztó, hogy miért lőjük ki 2 perit, hogy a milliárdosok miért szórakoznak ezzel, de akkor kiderül, hogy igenis ennek van gyakorlati haszna. De a 2 per kilövésének van gyakorlati haszna? Én jól szórakoztam. Például egyet. Jó, egyébként jó szórakoztam. Jó reklám volt. Ez egyébként igaz. A Jurassic Park fizet érte, az útért fizetett, és hát akkor meg miről beszélünk? Finanszíroznak további fejlesztéseket. Nem foglalnék állást. Mi is beszélünk róla, úgyhogy... Ez végül is igaz. Valójában annyi van, azt gondolom, hogy a népszerűsítés is egy haszon. Tehát ha már az emberek fejébe elültetjük azt, és mindazt, amiről itt mi most beszélgetünk, hogy ez fontos, és ez miért fontos, mert az átlagembernek valóban nehéz azt elmondani, hogy miért költünk erre ennyire sokat. De amikor fölteszem azt a kérdést, nagyon egyszerű programot, hogy a közeli kisbolygóknak a védelmi programja, vajon nekünk kell arra költeni pénzt, hogy kisbolygókat figyeljünk meg, és erre költsünk el milliókat európai szinten, akkor átlagember azt mondja, minek? Hát nekem nem az a fontos, én a orvosi rendelőbe akarok szép új csempét látni, nem pedig arra. Igen, de amikor az egy aszteroida be fog csapódni, akkor mindannyian meghalunk. Akkor föltesszük a kérdést, hogy vajon megéri az emberiségnek ebbe fektetni? Igen, megéri, mert nem az én jövőmről van szó, hanem a gyerekem gyerekének a jövőjéről. Rengeteg dolgot soroltatok fel, vagyis hát rengeteg dologba haraptunk bele egy-egy pillanatra, de akkor zárszóként. Kicsit össze tudjátok-e foglalni, hogy igen, Tyson úr nagyon könnyedén beszél dolgokról, hogy minden megvalósítható. De azért mégis hol tartunk a megvalósításban, hogy reménykedtetek-e abban, hogy az én életemben, most 40 éves vagyok, tegyük fel azért remélhetőleg 40-50 évet még itt leszek, hogy ezeket az eredményeket, amiket első vagy második lépésként mondunk, hogy ott leszünk a Holdon, és már lehetőségünk van esetleg tovább menni a Marsra, ezek meg tudnak majd valósulni? Szerintem a mi életünkben az, amit itt a
itt láthatunk körülöttünk, az nem valószínű, hogy ilyen szintre eljut. Az, hogy a Holdra az ember visszatérjen, és akár fenntartható, valamilyen szinten fenntartható telepeket hozzon létre, az abszolút reális. Hát, sok technológia, mert sok minden adott, és ugye a fejlődés olyan most kezdve a mesterséges intelligenciától, tehát hogy olyan gyorsan fejlődik a technológia, hogy szerintem egyre több mindent meg fogunk oldani. A Mars utazásnál is azért most már az, hogy az előző pontnál említettük ezt, hogy csak 2 évente lehet menni, vagy közel, tehát nem mindig van indítási ablak. Ott is vannak olyan fejlesztések, hogy nukleáris hajtómű, és lehet, hogy sokkal hamarabb elérünk. Igazából nehéz megmondani, ezek az jövőbe tekintések mindig félre szoktak menni, és teljesen más történik. Nem baj, de nagyon szórakoztatóak, úgyhogy kérlek, Katalin, oszd meg velünk, hogy te mit vársz az emberiségtől a közeljövőben űrkutatás terén. Igazából csak előttem szólókhoz annyit mondanék, hogy szerintem kellenek ezek az apró lépések. Akkor lehet, hogy amit mi a saját életünkben hozzá tudunk adni, az a következő generációnak is tud adni, ők is hozzá fognak tudni adni, és a végén el tudunk jutni erre a szintre, amit például a képeken is láthatunk. Tehát hogy lehet, hogy nem a mi életünkben, nem a gyermekünk életébe fog ez megvalósulni, hanem pár generációval később. Viszont az kell, hogy mi most aktívak legyünk, és megadjuk a saját tudásunkat, amit tudunk ehhez. Balázs? Én majdnem biztos vagyok, hogy a következő évtizedben a Hold gyarmatosítását fogjuk végignézni otthonról tévén keresztül. Ez a folyamat elindult, zajlik, az orrunk előtt zajlik, és nem vesszük észre. A Hold nagyon értékes célponttá vált, sok szempontból, és egy nagyon erős verseny kezdődött. És egyszer már láttuk, hogy az űrtechnológia területén egy űrverseny mire volt képes. Annak idején mennyi időt jutottunk el a Holdra a semmiből, most nem ott tartunk, mint a semmi, és ehhez képest hol tartunk most. Úgyhogy a mi életünkben egy 10-20 éven belül azt fogjuk látni, hogy a Holdon önfenntartó ökoszisztéma van, és bizony zászlókat tűznek ki az államok, és országhatárokat kezdenek el kijelölni, és abban is biztos vagyok, hogy a mi életünkben az első ember a Marsra fog lépni. Az, hogy a Marson lesz egy létfenntartó kolónia ennyi időn belül, azt kétlem, de az biztos, hogy ember fog eljutni a Marsra még a mi életünkben. Hát ez nagyon izgalmas. Ezzel Nagyon izgalmasan hangzik. Hát akkor remélem, hogy 40-50 éven meg lesz, és megnézem azt az első embert, aki leszáll majd a Marson. Figyelmeztetés! A nemzetközi űrállomásra tartó űrhajósokat várjuk az indulási zónába. A zsilipek zárása hamarosan befejeződik. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, de Balázs, te még maradsz, mert a témád olyan érdekes, hogy szeretnénk ezt tovább elemezni, úgyhogy veled még tovább beszélgetünk erről a témáról. A többiektől pedig nagyon boldogan elbúcsúzunk, és nagyon köszönjük. A ti témátok is nagyon izgalmas volt. Nem azért mentek. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Balázs természetesen nem marad itt magányosan az űrállomáson, érkezik egy másik szakértő is, nézzük meg, hogy ki ő. Markovics Botond alias Brandon Hackett, 6-szoros Zsoldos Péter díjas sci-fi író közgazdász, aki szerint a science fiction kivételes képessége, hogy nem csak elképzeli a jövőt, hanem formálja is azt. Szervusz, szia! A fertőtlenítő gőz az egy kemény dolog. Vegyél nyugodtan levegőt. Így van, szervusz Botond. Hát mit szólsz ehhez a fantasztikus bázishoz? Hát mondd, hogy nem olyan, mintha az egyik regényed főhőse lennél. Nem írtam még a marsi kolóniákról, de majd fogok, úgyhogy nagyon szuper egyébként, nagyon inspiráló az egész. Legnagyobb dicséret. Köszönjük szépen. Botond, szakértőként konferáltalak fel. Mondhatjuk, hogy egy sci-fi úr egyébként igenis szakértő? Tehát nem csak a fantáziáját használja, hanem bizony tudományos kutatásokat végez ahhoz, hogy megírjon egy könyvet. Így van, itt összeér abszolút a fantázia és a tudomány, ugye ezért is science fiction a neve ennek az irodalmi témának, úgyhogy abszolút bármilyen regénybe kezdek, nagyon sokat kell kutatni ahhoz, hogy utána ezt lefordítsam az átlag olvasó érdeklődő nyelvére, és ebből legyen is egy történet. Fantasztikus, akkor most hallgassunk meg egy másik véleményt, meg fogsz lepődni, de Neil deGrasse Tyson is rendelkezik egy nagyon markáns véleménye azzal kapcsolatban, hogy hol találkozik az elképzelt világ a valós világgal. So much science fiction takes place in space that people's understanding of space is often fueled by what they show you in these stories. And one of them that
they always get wrong is in the films, when there's an explosion, you always hear the explosion, like right when it happens. And so first, there's no sound in space. Fú, ez az én kedvenc témám, mert hogy persze, hogy nem fogok belekezdeni, mert nem én vagyok a vendég. Kezdjél bele, mert én is, ez a trigger pontom. Nézd, nem lehet úgy filmet csinálni, hogy nem halljuk rendesen, az embereket megzavarja, de olyan szinten, hogy volt a Star Warsban egy fantasztikus, a Holdó manőver nevű jelenet, maga a film olyan volt, amilyen viszont az a jelenet nagyon menő volt, és ott nem volt hang, tehát ott úgy robbant föl két hatalmas űrhajó, hogy nem hallottuk a hangot, ahogy Neil is mondta, teljes mértékben reálisan, az emberek egy része kiment a vetítőteremből, mert azt hitték, hogy elromlott a vetítő. Mert annyira csönd volt. Tehát itt már a technológia meg az emberi elvárások is találkoznak, nem csak a sci-fi és a valóság, mert hogyha nem halljuk azt, ami történik, akkor azt hiszük, hogy valami baj van. Akkor ezzel hadd vitatkozzak egy kicsit, mert azt szerintem nem igaz, hogy minden science fiction. Nagyon sok nagyon jó science fiction van, és ezek a tudományosabb science fictionok, ahol nincs hang, tehát teljesen realisztikus. És nem folyamatosan megy ugye a hajtómű, amikor halad az űrhajó, csak addig, amíg gyorsít, lassít vagy fordul. Szóval azért nagyon jó science fictionok vannak, amik tudják, hogy működik az űrbeli fizika. Alapvetően nem szükséges. Tehát nyilván azért van egy szórakoztatóipari részének a dolognak, hogy mi élményt szeretnénk, és ahhoz hozzá tartozik hang, de mondjuk Balázs... A hétköznapi embernek annyira távol állnak a világ valós működése attól, amit gondolunk a világról, hogy egyszerűen egy sok lenne szerintem az embereknek, ha bemutatnánk egy science fiction-t úgy a tévében, ahogy az a valóságban lenne, néma csönd végig, kívülről egy űrhajó, 45 évig nézzük, ahogy utazik, majd utána leszállunk esetleg, és még sorolhatnám ezeket. Nyilván ezt valahogy meg kell változtatni, eladhatóvá kell tenni, de én is azt gondolom, hogy az utóbbi években egyre inkább elmozdult a science fiction gyártó filmipar is abba az irányba, hogy elkezdi effektekkel behozni, és rájött arra, hogy az embereknek megmutatni a valóságot, néha a valóság a legmegdöbbentőbb effektus önmagában. Mennyire elképesztő a Csillagok között című film. Szerintem elképesztően valósághű. Fizikusok tömkelege dolgozott rajta, hogy az, amit bemutatunk benne, az úgyis ott és akkor reális legyen, és mégis szerintem eladható. Nem kicsit, hanem nagyon, és fölnyitotta a szemünket sok minden. Nekem biztosan. Nekem van egy kérdésem ezzel kapcsolatban egyébként, hogyha már ilyen városi legendákról beszélünk, hogy például a tűz, ugye a sok robbanáshoz sok tűz is kell a lángokhoz, meg stb. Hogyan működne ez az űrben? Most a közönségünket fogjuk megkérdezni erről, mert van egy ilyen kérdésünk, hogy hölgyek és urak, hogyan ég a gyertya a súlytalanságban? Kíváncsi vagyok, hogy tudjátok-e a helyes választ. Mert 3 opciónk van, meg se gyullad, rendesen ég, ahogy a Földön elalszik. Na most ne felejtsétek el, hogy itt egy űrállomásról beszélünk. Tehát most felmegyünk egy űrállomásba, és ott megpróbálunk meggyújtani egy gyertyát, mert valakinek születésnapja van, és az emberi szokások fontosak. Melyik dolog történik? A, B vagy C? Ameddig szavaztok, addig elmesem, hogy és ezért a trigger pontom ez az egész, mert tudom, amikor kijön egy új Csillagok háborúja trailer, megülök az első komment mindig az, hogy de nincs is robbanás, meg nincs is hang, és akkor de hát értjük már, 40 éve értjük ezt, de ez a film, ez a Csillagok háborúja, értsétek meg ti! Így van, az nem néz ki menőn, úgyhogy annak ellenére, hogy nem tudományos, mégiscsak úgy lesz. Ez szerintem egy fair dolog Hollywoodtól, ahogy az előző szegmensben beszéltük, azért kedvet kell adni az embereknek a szkifik és az űrkutatás irányába. Néha megéri egy kicsit hazudni ezzel kapcsolatban, szerintem. És akkor, hogyha mindenki szavazott, nézzük meg az eredményt. Ho-ho! Hát, srácok. Ezt úgy csináltam, mintha tudnám, mi az igazság. Hallgassuk meg akkor, hogy Neil mit gondol erről. When you burn a candle on Earth, why does it keep burning? Well, it's using oxygen from the air. But wait a minute, it's burning the oxygen from the air. So how does it get fresh oxygen? Oh, it's heating the air. The pocket of heated air rises, and fresh air comes in to take its place with fresh oxygen. So it's a convection of air. You don't see the air because air is transparent. But that's what's happening. That's why the candle burns. In 0G, if you burn a candle or any flame at all, it will use up the oxygen, then there's no oxygen left. And the flame will self-extinguish because fresh oxygen has no occasion to come to the flame because the heated air doesn't rise. Because it only rises because it's less dense than the air around it, and the gravity sorts that out.
van bennem szkepticizmus, mert nem tudom, hogy hogyan lehet tesztelni egy gyártyagyújtogatását egy űrállomáson. Szerintem nem engedték soha senkinek még, hogy felküldték oda, és így... És én vitatkoznék is. Igen. Mi a válasz? Ez jó? 96-ban fönt a világűrben kipróbálták ezt. Meggyújtottak egy gyertyát előtte a Földön, 5-10 percig égett, meggyújtották ugyanazt a gyertyát fönt kontrollált körülmények között egy kísérleti doboz belsejében, és 45 percen át zajlott az égés, de nem ugyanúgy. És itt ezen van a hangsúly, teljesen igaza van Tysonnak, hogy nem ugyanúgy ég, de valójában nem rövidebb ideig. Ugyanis mi fog történni, az a gyertya valóban nem fog egy ilyen konvekciós csúcsláng kialakulni, hanem egy gömbláng fog kialakulni, mert a konvekció nem történik meg, helyette diffúzióval a részecskék eloszlása játszik szerepet, és ennek eredményeképpen viszont alacsonyabb hőmérsékleten kezd égni a láng, tehát kék fénye van a lángnak, sőt, néha olyan alacsony hőmérsékleten ég, mert nem olyan hatékony az égés, aminek következtében szinte nem is látható szabad szemmel, de az égés zajlik, és mivel alacsonyabb hőmérsékleten ég, ezért tovább fog égni, mert lassabban fog lezajlani az égési folyamat. Tehát valójában néha sokkal meglepőbb, ami történik a világűrben, ahhoz képest, amire számítanánk. És ez miért probléma egyébként? Mert nagyon-nagyon kritikus probléma valóban az, hogy egy tűz keletkezik a világűrben, egy állomás fedélzetén, az a tűz hogy viselkedik, hogy terjed és hogyan ég. És ha nem is látjuk a tüzet, de ott van tűz, az nagyon-nagyon veszélyes, és ez bizony előfordulhat ezen kísérlet alapján. De hogyha jól értem, akkor Tyson nem mondott rosszat, egyszerűen csak van tapasztalásunk. Pontosan, és erről szól az egész űr. Nem jártunk még ott, nem próbáltuk ki, és nem próbálta ki senki azt, hogy hogy ég a gyertya a világűrbe, vigyük föl, próbáljuk ki, gyújtsuk meg, és egy olyan új fizikával találkozunk, olyan új folyamatokkal, ami meg fog döbbenteni mindenkit. És Botond, tehát akkor sokat tanulmányozott, gondolom, és le is ellenőrzöd azokat, amiket kitaláltál, és hogy azért az elmúlt 20 amit tudsz leerőzni, de erre akarok kiukadni, és az elmúlt 25 évben már folyamatosan van ember fent az űrben. Hogy esetleg vannak ilyen félreértések még, amiket már az elmúlt 25 évben tapasztaltunk meg, vagy olyan újdonságok, amikre eddig teljesen máshogy gondolkodtunk? Hát szerintem a legalapvetőbbek tényleg, amiről itt beszéltünk, az űrbéli mozgás. Tehát, hogy hogyan egyáltalán az, hogy nem kell egy hajtóműnek tényleg folyamatosan mennie ahhoz, hogy elég, ha felgyorsítjuk az űrhajót, akár fénysebesség közelébe is, mert az egy kicsit macerásabb azért, de hogy utána évekig mehet, például, ha egy szomszédos csillagrendszerbe el akarunk jutni, akár itt szó volt már korábban az Alpha Centauri, egy év alatt egy gényi, tehát egy földnyi gravitációni gyorsulással gyakorlatilag meg tudjuk közelíteni a fénysebességet. Nyilván nincs rá technológia, a hajtómű technológia jelenleg, de hogyha elméletileg lenne, akkor utána ez az űrhajó ezzel a sebességgel bárhova eljuthatna. Na jó, de akkor muszáj ezt megkérdeznem, mert azért nyilván te a fi oldaláról közelíted meg a skit, úgyhogy mondd el nekem, hogy van-e olyan téveszme, vagy olyan társadalom által rosszul gondolt információ, amit te azért kihasználsz a könyvedben, mert menőben menőbbnek hangzik. Én azért igyekszem a science-hez közelíteni, de nyilván, hogyha előreugrom az időben mondjuk egy pár száz évet, azért ott szoktam csalni. Az idővel azért nagyon... Balázs is említette, hogy egy történetben nem fér bele az, hogy és akkor most 10 évig utaztak a szereplők, ennyi fér bele kb. Egy mondatba, kivéve, hogyha abban nincsen valami konfliktus. Tehát én azt keresem, hogy mi a sztori mindig a mögött, tehát a science fiction, vagy a tudomány, vagy akár az utazás mögött. Persze. Tehát amit mondasz, akkor azért nem gyújtogatnál, robbantgatnál az űrben, meg nem lenne hangja a robbanásoknak. Az azért túlzás. De persze, abszolút. Igen. Értem, de azért... Viszont erre nagyon jól rá lehet, hogy én magam részéről nagyon szeretem a science fictionökben, amikor az idővel kezdenek játszani, mert hogy egy dolog a hétköznapi embernek még mindig nem esett le mind a mai napig, hogy az idő és a tér az nem azt jelenti, mint amit mi gondolunk róla. Valójában az ember nagyon fapadosan gondolkodik róla, de az időről tudjuk Einstein óta, hogy egy teljesen más világ, és az idő nincs olyan, hogy idő, ilyen nincsen, mindenkinek van egy egyedi órája, és bizony az idő le tud lassulni, ez senkinek, de igen, az idő lassul, és az idő nagyon csúnyán lassul akkor, hogyha egyre gyorsabban utazunk. Az idő nagyon lassul, hogyha egy gravitációs objektumon vagyunk, tehát itt a Föld felszínén lassabban múlik az idő, mint fönt orbitális pályán. Ez bizony fizikai való, ezt ki tudtuk már mérni, sőt, ha ez nem így lenne, akkor most én nem találtam volna ide, mert én a GPS-szel jöttem, és a GPS-em a számol Einstein időkülönbözeti egyenletével. Ha ezzel nem számolna a GPS, akkor most nem itt ülnék, hanem a szomszéd hangárban. Ez pedig igazolta szegény Einsteinnek azt a tényét, hogy ő rájött sok mindenre, amit ő az életében nem tudott kísérletileg igazolni, és
teljesen rosszul gondolkodunk, és ez a science fictionben egy nagyon gyenge pont szerintem, amit sokat kell erősíteni, mert ha csak egy Csillagok háborúját nézek, imádnak fénysebesség közeli ugrabugrával utazni, csak egy baj van, ha ilyen gyorsan utazunk, akkor meg fog állni az idő, ha pedig ez így van, akkor valójában a jövőben érkezünk, úgyhogy az Endor-Hordi csatát nagyon csúnyán fogjuk lekésni, mert hogy addigra már hold sincsen, mire odaérek, nem hogy Endor-Hordi csata. Tehát nyilván ezt a részét el kell venni a valóságnak, viszont egyre több film van, ami elkezdi behozni ezt a gondolatot, mert hogy az emberiség szerintem megérett arra, hogy felfogjuk a világot olyannak, amilyen, mert a világ a legnagyobb science fiction maga, a fizika sokkal nagyobb science fiction, mint amit az ember valaha gondolna a világon. Egyébként én ezért nem szerettem annyira, hogyha a science fiction kapcsán a Csillagok háborújáról kezdünk el beszélni, mert az egy inkább fantasy. Az fantasy. Igen, inkább fantasy, tehát hogy űrben játszódó fantasy. űropera, az. Ami nem űropera egyébként, tehát amit már te is említettél, egyrészt most is, a Hold. Tehát az egyáltalán nem űropera és már fantázia, hanem realitással, hogy oda költözzünk. És sőt, azt mondtad, nem oda költözzünk, hogy ott legyen bázist alakítsunk, és azt mondtad, hogy ez mind nincs is olyan messze, hogy akkor ezzel kapcsolatban mit éreztek, hogy mik azok a dolgok, amiket először meg fogunk valósítani ott, és milyen időtávlatban? Az emberiségnek nagyon komolyak a tervei, és itt szerintem elválik egy kicsit a science fiction gondolkodásmód attól, amire mi gondolnánk, hogy mit fog csinálni ott az emberiség, mert a holdkörüli térségnek a hasznosítása az alapvetően nem azt jelenti, hogy ott hatalmas emberi kolóniák fognak működni, és egy csomó ember ott fog lakni, és akkor majd kutyát sétáltatok, meg nem tudom, mit csinálnak a Holdon. Tehát a holdbázis az nem ezt fogja jelenteni. Nem erről szól. A Hold egy gazdasági térség. A Holdnak értéke van. És nem csak a Holdnak, akkor mondok egy még merészebbet, aszteroidáknak. Az aszteroidák olyan értékesek, hogy el nem tudjuk képzelni. Egy olyan aszteroid, ami tele van kobalttal, az többet ér, mint az arany. Ugyanis mindannyiunk zsebébe ott a kis tablet tele van kobalttal, anélkül nem működik az elektronika, a Földön kevés van belőle, de sorolhatnám a lítiumot. A lítium egy nagyon értékes nyersanyag, amiből nincs olyan túl sok azért a Földön, vagy a tríciumot, és a többi nyersanyagok. Ott vannak a Földön értékesebbek az arannál. Azt gondoljátok-e, ugye most nem a holnapról, meg a jövő évről, meg a következő 10 évről beszélünk, tehát azért még van bőven a Földben nyersanyag. Igen, tehát, de ez el fog fogyni. Tehát, és ráadásul azt látjuk, hogy egyre gyorsabban és egyre intenzívebben használjuk fel ezeket a nyersanyagokat, tehát nagyon gyorsan el fog fogyni. Tehát, hogy lehet azt mondani, hogy minek foglalkozunk most a űrbányászattal, hát hol van az még, és egyébként nincs is meg rá a technológia, tehát ez egy nagyon-nagyon komplex és bonyolult dolog. Az is egy kérdés, hogy helyben bányásszuk, vagy hozzuk vissza egyáltalán az aszteroidát földkörüli pályára, mert itt lehet, azt szeretném kérni. Minél közelebb hozzunk a planétánkhoz sok-sok aszteroidát. Tehát, hogy ezek folyamatok, és egyébként, amit Balázs mondott, tehát, hogy gazdasági szükségszerűség, tehát nem tudjuk elkerülni, hogy ne menjünk el a Holdra, és ott akár nem tudom, hélium-3-at bányásszuk, és megújítsuk a energiatermelést ezáltal, vagy pedig a Hold eleve egy jó ugródeszka ahhoz, hogy eljussunk a Marsra, ami meg a Mars már ugye már közvetlen közel van a magához az aszteroidőhöz, ahonnan tudunk űrbányászni. Tehát, hogy ezek egymásra épülő folyamatok, csak hosszú évtizedes folyamatok, és ezt nagyon nehéz szerintem átlag gondolkodással, amikor azon gondolkozik valaki, hogy holnap beér időbe a nem tudom, munkahelyére, vagy mit vegyen este a valamelyik boltba, úgy gondolkodni, hogy mondjuk 50-100 év múlva ez vagy meg lesz, vagy nem tudni, hogy mit csinálunk itt a Földön. Kevesebb tabletünk lesz. Nem? Tulajdonképpen igen, de már ma is probléma, mert annyiban még rácsatlakozni kell erre, hogy ugyan ma még van a Földben elég ilyen nyersanyag, de a kitermelése nagyon környezetszennyező. Miért termeljük ki a Földön, miért pusztítjuk a bolygónkat, ha kinyújtom a kezemet, és onnan ki tudom hozni? Tehát ez egy nagyon fontos érv a kezünkben, az emberiség közel van ahhoz, hogy a környezetszennyező ökoszisztémánkat végre áttranszformáljuk egy önfenntartható zöld ökoszisztémává, úgyhogy a nyersanyagokat nem a Földről hozom. Oké, ez tehát a közeljövő, de most tekintsük egy kicsit távolabbra szerintem, mert tabletünk az biztos vagyok benne, hogy még egy ideig legalább lesz, addig bányásszuk a planétát, ameddig nem lesz. De igazából itt van rengeteg olyan gondolat, főleg ahol találkozik tényleg a science fiction és a valóság, mint például az űrlift, meg egyéb ilyen csodák, amire Peti majd tud nekünk mesélni, amik már sokkal érdekesebbek, hogy vajon megvalósíthatóak-e. Nézzük is meg! This is the image of the space elevator. This will be the new transportation system in the future. We rely on the cable. This is connected to the Earth, and the length is almost 96,000 kilometers. 96,000. 96,000 kilometers. You can think this is
similar to the monorail. This cable is equivalent to the rail. And there's a vehicle. That's the vehicle. Yeah, this is the vehicle. We call this climber. So this goes up and down, almost the 6 cars structures. The total length will be more than 100 meters. This climber can bring the things and the people to the space. At this point, there is no gravity. This is the place for research, education, also for sightseeing for people. And how fast is it going to be? Roughly 200 kilometers per hour. It takes almost 1 week to reach this. 1 week? 1 week. So I need a few sandwiches. More than that. Okay. More than that. So traveling is comfortable. You don't need the gravity force like rockets. So you don't need the training to go to the space by using the space elevator. And of course, I think the most important question, how will you build it? From what materials? We need a special material, which is carbon nanotube. Én egyszer ezt már meghallgattam, amit láthattátok, de azért elég néma feszült csendben figyeltétek, hogy miről van szó. Hát mennyire látjátok ti a realitását ennek? Én írtam már több regényemben űrliftet, szóval én szeretem ezt a koncepciót. Azért ebben a formában az, hogy 1 hétig kell utazni, az nem biztos, hogy a legpraktikusabb. Másrészt szerintem attól függ minden, hogy mennyire terjedt már el az emberi lét, vannak-e űrállomások, ahova van értelme felvinni embereket. Tehát, hogy jelenleg ez nem egy költséghatékony módszer szerintem. Tehát ahhoz azért több 1000 embernek kéne ott lenni, hogy ez és sokkal gyorsabban kéne szerintem ennél haladnia, hogy ez hatékony legyen. Mert ez egy futóprojekt egyébként, tehát azt mondják, hogy 2050-re úgy tervezik, hogy ez meg fog valósulni. Látom, hogy mi az irreális. Én nagyon régóta asztalon van ez a téma, és még nagyobb űrkongresszusokon is időről időre vannak rá szekciók, és mind a mai napig van egy pár olyan fizikai törvény, amit nem sikerült az emberiségnek átírnia. Az úriember nagyon lazán említette egy alapanyagot, hogy miből lehet megcsinálni. A legnagyobb probléma, hogy csinál valaki kötelet ehhez. Én nagyon kíváncsi vagyok arra a kötélre, ami 36 000 kilométer hosszú, ez elbír több, nem tudom hány száz tonnál. 96 000, bocsánat. 96 még több, bocsánat, még ennél több, akkor még ennél is több, mint amit én gondolnék. Ugye mi a probléma ezzel a kötél? A kötélnek az össztömegét én meg kiszámolnám, ami több tonnára fog rúgni. Én itt már elkezdenék aggódni a kötél kérdésen. És ugye gondoljunk bele, van egy kötelem, ami elindul a földfelszínről, csak ahogyan a földfelszínről fölemelkedek egy repülővel, a hőmérséklet tartományomi megváltozása elképesztő extrém. Utána még a légkör is el fog tűnni, utána bejön a hőmérsékletnek a még extrémebb változás és a vákuum. Találjunk már nekem egy anyagot, ami az összes hőmérsékleti különbséget bírja, a levegőn jó, nem levegőn jó, bármilyen paraméter mellett stabil, bírja, több tonnára kifeszíthető, és nem probléma. Na most ilyen anyag nem létezik, és szerintem gyorsabban fogunk kvantumtechnológiába eljutni oda, hogy transportképes lesz az emberiség. Ez az én személyes véleményem, és tudunk transportálni embereket, mint hogy ezt az anyagot valaki föltalálja. Na, de egyébként az úr is megemlítette, hogy egyébként létezik-e, mondja, hogy nem, de úgy számolnak vele, hogy 10 éven belül ez már létezni fog. Ez egy nagyon ügyes megoldás, ezt mindenre rá lehet innentől kezdve húzni. Én a magam részéről én sokkal nagyobb relációt látok és lehetőséget abba, hogy a kvantumtechnológia nagyon gyorsan fejlődik, az tényleg rendkívül gyorsan haladunk, és már be tudtuk bizonyítani egy-egy részecskét, képesek voltunk most furcsán transportálni. Képesek voltunk egy részecskének a tulajdonságait távolról átjuttatni egy másik. Mert a transportálás mit jelent? Az, ami én vagyok, ez egy csomó információ valójában, ezt az információt itt törlöm, és létrehozom ott. Ezt már egy részecskével meg tudtuk tenni, tehát úgy tűnik, hogy a fizika törvényei lehetővé teszik a transportálást, és én ezt kimerem jelenteni, hogy ez 50-100 éven belül ott lesz, hogy képesek lehetünk rá. A ember teleportálni? Erről beszélsz most? Ember. Hát a Star Trekről beszélünk? Star Trek, igen, az űrszekerek, ha már űrszekerek. Az idegesítő hang ne legyen, mert az engem nagyon ideges, nagyon zavar. Egyrészt, másrészt pedig ez olyan filozófiai kérdéseket vet fel, amiben most nem tudunk belemenni, hogyha valamit áttranszportálunk, akkor ugyanez ugye? Technikailag igen, már hogy a tudomány nem hisz a lélekben, tehát itt igazából a filozófia az már olyan magasságban van, hogy akkor mondjuk lehet-e ugyanaz a személye annak az embernek, akik áttranszportálunk, hiszen annak ellenére, hogy ugyanabból az információból áll,
technikailag ő egy újrateremtett, tehát már egy másik gyerek. Tehát Szirmai András fog kijönni a túloldalt, mert végül is ez egy új teremtmény. Ahhoz, hogy egy legyen belőle, és ne ketté ágazzon. Én abszolút, de ilyen vizes tartályokban titokban. Ez egy egész másik film. Így van. Mik vannak még egyébként? Mert most említettél egy teljesen új technológiát, de hát és akkor elvehetjük az űrliftert. De mik vannak még, amiket láttok, hogy amúgy 5 éve még nem gondoltunk volna rá, de egyébként egész jól haladnak a kutatások ezzel kapcsolatban. És kutatás, vagy meg is valósult? Vagy hogy meg is valósulhat. Én mondok egy megdöbbentő dolgot, ami számomra megdöbbentő. 10 évvel ezelőtt elmentünk egy konferenciára, és azt mondtuk volna, hogy létezik olyan rakétatechnológia, ami újra felhasználható lesz. Teljesen hülyének néztek volna. Ma a piacon megvehetem. A SpaceX-nek van olyan megoldása, mindenki megnézheti a videót, fantasztikus, az űrhajó fölmegy, ledobja a hasznos terhet, majd landol akár egy tengeri platformon, ami egyébként ugye hullámzás közben még úgy billeg is. Én ezt személyesen láttam, és nagyon szórakoztató volt, hogy kilőtték a rakétát, már senkit nem érdekelt. Viszont amikor visszajött és visszalandolt, azért mindenki örjöngött. És mi ennek a jelentősége? Ettől válik olcsóvá az űrhöz való hozzáférés. És mindjárt lassan ott tartunk, hogy sokkal gazdaságosabb egy űrliftnél is, hiszen újra felhasználhat. Tehát mi a probléma? Hasonlítsak, mert fölülnénk egy repülőgépre, mennyibe kerülne egy repjegy, ha minden repülés után kuka lenne a repülőgép? Ugye a leszállásnál ripityára kell törni a repülőt. Ez történik az űrhajóval tulajdonképpen. A nagy részét azt kukába dobjuk, ezért drága az űrbe való feljutás. De ha az egész űrrakéta egy újra felhasználható technológia, és ez jól működik megbízhatóan, akkor nagyságrendel olcsóbbá válik az az egységár, amivel följutunk a világűrbe. Oké, most ez már akkor egy megvalósult álom, ami ez egy megvalósult álom. Így van, de most akkor rugaszkodjunk el teljes mértékben. Térhajtómű. Az például egy olyan dolog, ami szürreális, inkább csak a te könyveidben jelentkezik, mint bárhol más. Most még igen, de ugye elméletileg az is lehetséges. Igen. Tehát ez nem egy fantasy, tehát hogy abszolút van tudományos alapja, úgyhogy nagy valószínűséggel, és ez nem mai, meg nem a közeljövős, hanem 100-200 évre szerintem, de lehet, hogy többre is elmehetünk, aztán lehet, hogy tévedek, de eljön az az idő, amikor igen, tudunk a fénysebességnél gyorsabban haladó űrhajókat építeni, úgyhogy valójában nem halad gyorsabban, mint a fénysebesség, ezt lehet, hogy te jobban el fogod tudni mondani a fizikai oldalát, de ugye egy olyan buborékba halad, amiben nem hágja át a fénysebesség határát, de közben mégis gyorsabban mozog, és ezzel jóval könnyebben elérhetjük akár a közeli, akár távolabbi csillagokat is. Az a kérdés mondjuk, hogy miért akarunk elmenni egy távolabbi csillagra. Ez egy következő ugrás. Ezt már pont megbeszéltük, csak azért, mert emberek vagyunk. De Gergő, Tyson mestered amúgy nem mond erről valamit? Én úgy érzem, ez egy olyan téma, amihez biztos van valami hozzászólni. Neki mindenhez van véleménye. Nézzük meg, hogy ehhez kapcsolódó, amit mondott. You know what we really need? We need warp drives. Let's just get right down to it. Warp drives. Okay. Common in science Any news on that? I'm all here, and I think many others. I'm not authorized to divulge the latest result. Okay. So warp drives or wormholes would be even better. Think about it. A wormhole, you'd step from your place in space and time and step through a portal, and you land in another place in space and time. Imagine what future that would be. You wouldn't need cars. You just open a portal to wherever you're going. My favorite usage of the wormhole portal is in the back of your refrigerator. Okay. Then the person at the grocery store just opens the back of the refrigerator. So, you're low on milk. You need some eggs. And they just put the eggs in the back. Ez a legfantasztikusabb emberi hozzáállás, hogy nem az, hogy ki tudja, hogy milyen vattájakra jutunk el. Van tej. Mindig van tej. Balázs, kicsit megmosolyogtad a végét. Azért, mert valójában teljes mértékben igaza van, a fizika törvényeit nem tudjuk megszegni, ez a legfontosabb pont. Tehát nem tudunk gyorsabban utazni a fénynél. Ez egy korlát. És még így is minden túl messze van a galaxisban az utazáshoz. De egy dolgot meg tudunk tenni, képzeljünk el egy egyszerű papírlapot. A papírlapon hogyan tudunk A-ból a B-be a legegyszerűbben, hogy húzunk egy vonalat. De mi van, ha a papírlapot összehajtom?
A féregjük pont erről szól, hogy én nem megyek gyorsabban a fénynél, de összekötöm a térnek két pontját egy átjáróval, mint a papírlapot, mint amikor összehajtom. Mindjárt gyorsabban odaérhetek. Csak egy probléma van, amit a fizikai jelenetek nem tud megoldani, hogy ahhoz, hogy megmondjuk, hogy egy féregjük hogy működik, ahhoz be kell repülni egybe, ehhez kell egy fekete lyuk, a fekete lyuk belsejében meg kéne mérni, mi történik, mert simán lehet, hogy nem egészen odaérkezünk időben, ahova gondolnánk, mert hogy a fizika törvényeit nem ismerjük a féregjük belsejében. És hogyha nem fogjuk tudni irányítani, akkor fölmerül annak a kockázata, hogy időben bármikor megérkezhetünk, a múltban nem, mert azt tiltja a fizika, de a jövőben bármikor. Szerintem igen kellemetlen lenne, hogyha utaznánk a Marsra, és sehogy nem akar összejönni, hogy most érkezünk oda, hanem mindig 300 év múlva érkezünk. Egy idő után ez nem fog tetszeni. Egyébként milyen jó lenne, mert mire odaérünk, már ott lehet, hogy van egy egész város. Lehet, de ha a nagymama szülinapjára megyek, akkor sajnos... De most ezt nagyon összekötöttem. Tehát azért több technológia találkozik, hogy mondjuk jó, elindulunk a féregjükön, 300 év múlva érkezünk meg oda, de mi van, hogy egy több generációs hajóval már odaérkezett valaki? És voltak ilyen science fiction történetek is egyébként. És ezeknek van realitása több generációs hajónak? Hát realitása ugye attól függ, erre mindig azt tudom mondani, jelenleg nincsen, de hogy én ugye science fiction-t írok, meg ugye Neil is, meg az összes mérnök-kutató azért kis lépésekben, de előre halad, és megvannak azok az ugrások, hogy hova tudunk eljutni. Tehát, hogyha el akarunk menni egy másik csillagrendszerbe, akkor az egyik opció az, hogy igen, generációs hajó. Én nem annyira szeretem ezt, mert szerintem sokkal több a probléma van, akkor már inkább, ha létezik mondjuk hibernációs technológia, lehet, hogy az egy kicsit hatékonyabb, mert eleve azok érnek oda, akik elindultak, és nincs az a feszültség, hogy egy akármilyen zárt térben együtt kell, nem tudom, mondjuk 1000-2000 embernek boldogulnia mindentől, tehát elzárva a Földtől, azért ott nagyon sok probléma lehet. Főleg, hogyha a következő generáció, vagy utána a következő generáció is születik, akik ugye ezt nem választották. Tehát szülők még mondták azt, hogy de jó, megyünk a nem tudom, Alpha Centaurira, 50 vagy 100 évig utazunk, de az ő gyerekeik már mit fognak elszólni? Ide születtek, és ők lehet, hogy a Földön szeretnének menni. Lehet, hogy félúton azt mondják, hogy azt fogják keresni azokat a lehetőségeket, hogy olyan lehetne megfordítani ezt a hajót, és inkább visszamenni. Nyilván az egy külön probléma. Tehát, hogy a generációs hajóval azért nagyon, nagyon sok kérdés, pszichésen, emberileg, technológiailag is. Egy saját belső környezetet kell teremteni az embernek úgy, hogy az élhető legyen, nem mondjuk a személyes tere az embernek egy 3x3-as valami luk legyen, egy kabin, mert az kibírhatatlan. Abszolút, rengeteg pszichológiai és morális és vallási téma van, például egy új vallással remekül meg lehetne alapozni az emberek vágyát, hogy kijussanak a következő csillagrendszerre. Hallgassuk meg, hogy Mr. Tyson az hogy vélekedik erről. Let's make generation ships where you get a bunch of fertile people, put them on board, they make babies, okay, they get old and die, the babies then run things, the grown babies make babies, they grow old and die, and you do this, and then, 50,000 years, that would be 2,000 generations from now, they arrive at their destination. Would you commit the lives of the unborn to your space mission that you started? That seems unfair to them, frankly. I think mutiny would be a guarantee. Technológiának, de nem lehetetlen. Nem, az emberiségnek már most is van a kezében egy koncepciója egyébként, amit kidolgoztak, azt hiszem talán a NASA megbízásából, igenis alaposan sikerült meghatározni, hogy nagyjából hogyan kéne kinéznie egy ilyen űrhajónak, mekkora lenne, hány embert kéne szállítania, milyen élettereket kell benne kialakítani, és valójában technológiailag pár száz éven belül ez szerintem hamarabb elérhető technológiailag ilyen űrhajó megépítése, mint a térhajtómű, vagy akár a transportálás is, hiszen ezek sokkal összetettebb, ha bár egy egyszerűnek tűnő apró eszközről beszélünk, mondjuk egy transporter idézőjelben egy nagy űrhajóhoz képest, de ez sokkal bonyolultabb fizika, technológia van mögött, amit föl kell oldanunk. De valójában nekünk minden a kezünkben van ahhoz, hogy építsünk egy jó nagy űrállomást, lökjük meg egy nagyot, lakjon rajta egy csomó ember. Én inkább abban látom ebben az izgalmas kihívást, hogy kerüljük el ezt a sok embert rajta,
Miért nem alszanak egy nagyot? Vagy csak pár ember legyen ébren mindig, és amúgy küldjünk embriókat. Valójában mire van szükség? Mindenre ahhoz. Pontosan, hát amikor odaérkezünk, akkor egy önfenntartó ökoszisztéma kell. Úgy, hogy az élelmet is akkor fogom elültetni, és elkezdeni a magokról nevelni a krumplit. Ugyanúgy miért ne tudnám ezt az emberrel is megtenni, hiszen azért a technológia rendkívül gyorsan fejlődik. Az, hogy a science fictionökben hányszor látjuk azt, hogy hogyan fognak az emberek születni 500 év múlva, azért ezt a kérdést szerintem én még kinyitnám. Én 50 év múlvára is kíváncsi igen, leszek már egyébként. akár 50. Mennyire szól bele majd a genetikai kutatás, fogjuk módosítani a saját génjeinket, ez már most itt van az asztalterítéken, de több száz éves táblatban, vagy egy több 10 000 éves űrutazás táblatában simán el tudom képzelni, hogy embriók elindulnak robotokkal, majd a robotok az első embriókat megtermékenyítik, és ennek megfelelően emberek fognak születni lefagyasztott genetikai állományból, amiket robotok hoznak először a világra, és az első nemzedék így jön létre. Azért itt fölmerül szerintem olyan kérdés, ami itt visszacsatol Neilnek a kommentjéhez, hogy azok az emberek gyakorlatilag akkor robotok által lesznek ugye felnevelve, és semmit nem tudnak arról, hogy mi van a Földön. Nyilván meg lehet őket bizonyos koncepciók alapján tanítani dolgokra, de hogy milyen emberek lesznek azok, akik... Igen, tehát hogy gyakorlatilag nem találkoznak akkor felnőttekkel, hanem ők lesznek az a generáció. Tehát nagyon ijesztő. Erre is vannak tök jó science fiction, nekem van egy kedvencem, most a címét nem tudom, de hogyha elég emberszerű robotot teszünk az űrhajóra, akkor a felnövekvő gyermek sokáig nem fogja tudni, hogy az robot vagy ember. És valójában valljuk be, a mesterséges intelligencia nincs messze attól, hogy be tudjon minket csapni. Amikor a mesterséges intelligencia eléri azt a szintet, hogy én embernek hiszem, akkor kész a mesterséges intelligencia, és hogy milyen külsőbe rakom, az már egy második lépés. Szintén szóval szerintem a most nagy nyelvi modellek nagyon sok emberrel már most el tudják hitetni. Pontosan. Már csak egy jó test kell, és onnantól kezdve az a felnövekvő új gyermek, akit egy robot nevel fel, ő nem biztos, hogy rájön nagyon-nagyon sokáig, hogy egy robot nevelte föl. Hát ez borzasztóan izgalmas, és igazából napestig tudnánk beszélni a rengeteg predikcióról, de nagyon úgy érződik, hogy itt most így a határán vagyunk valaminek, a küszöbén kopogtatunk be. Igen. Nagyon izgalmas témákat dumáltunk át, nagyon szépen köszönjük nektek, hogy itt voltatok. Nekünk van egy kis dolgunk kint a Mars felszínén, úgyhogy egyelőre búcsúzunk. Köszönjük szépen. Gyere, Peti! Jövök, Gergő! Hogyha már van egy ilyen fenomenális űrbázisunk, akkor szúrjunk le egy zászlót is ide, hogy mindenki értesüljön róla, hogy az első lépéseket az MVM Future Talks misszió keretein belül tettük meg. És ha már első lépések, vegyük példának az ásványkincseket. Egy közepes méretű aszteroiden annyi platina van, amennyit a Föld egész ipara elhasznál egy év alatt, ez pedig elengedhetetlen a zöld energiához. És hogyha már zöld energiáról beszélünk, mi lenne, hogyha telepítenénk napelemeket az űrbe, amik folyamatosan sugározhatnák az energiát ide le a bolygónkra, ez pedig hát forradalmasítaná a rezsiszámlánkat. Nekem biztosan, viszont azért nem kell ennyire előre rohannunk a jövőbe, mert hogyha belegondolsz, azért ma is az űrrel szoros kapcsolatot ápolunk, tehát GPS nélkül a sarki közérten távolabbra senki nem jutna el. Nem tudnánk, hogy honnan jön a vihar, hogyha nincsenek időjárás műholdak, illetve úgy általában a kommunikációnk jelentős legnagyobb többségét azt műholdakon keresztül végezzük. Úgyhogy gondolj csak bele, hogyha ez a kapcsolat megremegne, és lenne valami probléma, az milyen következményekkel járhatna. Kampó. Szóval van miről beszélnünk, a szakértők már ott vannak az űrállomáson, látogassuk meg őket. Dr. Kristóf Péter űrgazdasági szakértő, az Óbudai Egyetem űrügyekért felelős rektori megbízottja. Hiszi, hogy az űr mindenkié, és a jövőt azok építik, akik mernek a határokon túl gondolkodni, cselekedni, innoválni. Horváth Gyula, a C3S ügyvezetője, az első magyar műhold fejlesztője, aki úgy véli, a mérnöki szemlélet ad irányt, az elszántság visz előre, a tudás emel a csillagokig. Dr. Páher Tibor elméleti fizikus, a Puli Space Technologies alapítója, aki munkája során azt a gondolatot követi, hogy az embernek meg kell kísérelnie a lehetetlent, hogy a lehetségest elérje. Fantasztikus, hát üdvözöljük Önöket, uraim! Szervusztok, köszöntünk titeket! Foglaljatok helyet itt az MVM Future Talks
űrállomás, nemzetközi űrállomását. Bizony, bizony. Veletek fogunk belemenni így az igazi, lényeges, mély technikai kérdésekbe. Igen, mert beszélgettünk már arról, hogy hogyan hat az emberre az űrutazás, hogy milyen vágyaink van, álmaink vannak, de hát azért vannak itt azért praktikus gazdasági dolgok is, mint például az űrbányászat, és hát Tibor, mi már találkoztunk a nagyköveti utamon, és hát neked végig is már személyes tapasztalatod is van ezzel kapcsolatban. Mit jelent az űrbányászat, és mi az, amit nekünk először meg kell találnunk más égitesteken? Az űrbányászat talán így a nagy közönségnek picit más jelent, mint ami a valóság, tehát sokszor mondják, hogy platina, nemesfémek, amik mind hiányoznak, ez talán majd jön valamikor. A jelenlegi szituáció az az, hogy először azokat kell megkeresnünk, amikkel valóban tudunk valamit kezdeni. És ez meglepőnek tűnhet, de a legelső ilyen potenciálisan bányászható dolog az a vízjég a Holdon. Erről majd, ha úgy adódik, akkor tudunk többet is mondani. Nagyon röviden, nyilván, ha van víz, és azt ki tudjuk bányászni, akkor tudunk a jövendőbeli űrhajósoknak a helyszínen, elhangzott már korábban az in situ resource utilization varázsszó, élethez szükséges vizet biztosítani, meg az zuhanyozáshoz szükséges vizet is, meg egyebeket. De ami sokkal fontosabb ennél, hogy a víz az hidrogén és oxigén, és ez jelen pillanatban a leghatékonyabb kémiai üzemanyagunk. És ahhoz, hogy mi egy logisztikát létre tudjunk hozni, ahhoz nem baj, hogyha nem kell állandóan magunkkal cipelni azt az üzemanyagot, amivel vissza akarunk jönni. Jelen pillanatban ez a legnagyobb kerékkötője a dolognak. Ha egy percre mondom, én azt szoktam mondani, hogy amikor Edmund Hillary és Tenzing Sherpa megmászták a Mount Everestet sok-sok évvel ezelőtt, ha nem lett volna nekik táboruk, ahova szépen bepakolták a cuccot és táborról táborra mentek, akkor a mai napig nem mászták volna meg a Mount Everestet. Mi úgy megyünk a Holdra, hogy nincs táborunk, és úgy jövünk vissza. Nagyköveti utamon egyébként nagyon megdobbant a szívem, mert mi nem Japánban találkoztunk, de amikor Japánban ott voltam az iSpace-ben, Takeshi úr, az ügyvezetője az iSpace-nek, amikor mondtam a nevedet, akkor mondta, hogy persze, hát ti dolgoztatok már együtt, és hát neki is van véleménye az egészről, és nem csak véleménye, hanem álma is vannak, amik úgy tűnik, hogy meg is fognak valósulni. Nézzük is meg ezt a videót róla. Small micro rover. This size of it? Yeah, this size. And from this object, how will we achieve to have a little village on Moon? Because I think that's your plan. Yes, in the future. In the future. We have concept called Moon Valley 2040. And 2040? Yes. In this concept, in the era of the 2040s, we expect more than 1,000 people. 1,000 people on the Moon? Yes. In the 2040s? Yes. And what will they do? And then we have very much interest in the water resources on the surface. Once we can gain the water on the Moon, we can use the water as a drinking water. Yeah, However, most importantly, we can use that water as a propellant, dividing into hydrogen, oxygen, and it's become propellant for the rocket or the lander spacecraft in the future. De felmerült egy kérdés, ami lehet, hogy őrültség, de most, hogy így az űrről beszélünk, esetleg itt a Földön is gyakran küzdünk ivóvíz hiánnyal. Lehetséges, hogy ez mondjuk anyagilag meg fog érni valakinek bányászni kint vizet és visszahozni a planétára? Mit gondoltak? Vizet szerintem nem, de vannak olyan anyagok, amiket viszont igen. Itt felmerül egy ilyen aszteroida bányászattal kapcsolatos kérdés, szerintem az egy sokkal távolabbi jövő, amit Tibor említett, az lényegében a közeljövőben megvalósul, de például vannak olyan alapanyagok, Holdon hélium-3, aminek szintén nagyon nagy értéke van itt a Földön, hiszen jelenleg többnyire atomerőművekben melléktermékként tudjuk ezt előállítani, és ugyanakkor meg nagyon értékes kvantumszámítógépekhez, hűtéshez, MRI készülékekhez. Ennek egy kilója körülbelül jelenleg a piacon 20-25 millió dollárra teszik, és ez már az a szint, amikor érdemes olyan űreszközöket fejlesztenünk, amivel el tudunk jutni a Holdra, kibányászni és visszajuttatni a Földre, és itt hasznosítani. Tehát, hogy ez egy másik aspektusa annak, amit a Tibor mondott, hogy Földről az űrbe, milyen erőforrásaink vannak, milyen gazdasági mechanizmusok fűtik ezt, és az űrből vissza a Földre. Így van, tehát kiegészítésképpen vagy hozzáfűzném, mert pontosan ez lett az első
olyan értelemben bányászott anyag, amit vissza is akarunk hozni. A vizet nem akarjuk visszahozni, azt hasznosítani akarjuk, mint logisztikai eszközt, hogy meg tudjuk oldani. És pontosan a hélium-3, azt ugyan azt szokták mondani, hogy ez a fúziós energiához kell, de hát ugye fizikusok azt mondják, hogy 50 év múlva lesz 50 év, vagy 50 éve mondják azt, hogy 50 év múlva lesz fúziós energia, tehát még talán nem 50 év, de még odébb vagyunk. Viszont az, amit a Peti mondott, az, hogy például a egyre növekvő számú nagy teljesítményű adatfeldolgozó rendszerek iszonyatos mennyiségű hűtést igényelnek. A hélium-3 az közel abszolút 0 fokra hűl le cseppfolyósítással, és a legkiválóbb hűtőanyag. És $20-25 millió per kiló az ára. Erről jutott eszembe, hogy pont, hogyha már így az informatika felé nyitunk egy kicsit, hogy ugyanúgy, ahogy nyersanyagokat hozunk vissza, talán energiát is vissza tudnánk hozni, nem? Tehát az űrben begyűjtött, ugye itt most nem kell a nagy Dyson gömbökben gondolkodni, de vannak olyan lehetőségeink talán, amivel gazdaságilag megéri kint termelni azt az energiát, amit visszahozunk. Nagyon érdekes egyébként a mérnöki világ néz maga elé, hogy milyen skifi teremtődik ebben a vonatkozásban, hogy majd a napenergiát gyűjtjük fönt a világűrbe, és továbbítjuk le a Földre. Azért jelen pillanatban részben azért, mert foglalkoztunk is ilyennel, és megvalósítottuk a leghatékonyabb lézeres energiaátvitelt, amit jelenleg a Földbolygón csináltak. De azért még ez messze távoli jövő, hogy ezt igazán hatékonyan lehessen, hiszen nagyon koncentrált energiát kell továbbítani, és azt visszaállítani, visszanyerni a Földön. Nem triviális megoldani ezt a problémát. A nyersanyagok inkább ott izgalmasak, amit az előttem szólók is mondtak, hogy hélium-3-at tudjunk visszahozni, hogy legyen olyan alapanyag, amivel ott tovább tudunk mozogni, mert a legnagyobb logisztikai probléma oda vinni bármit. És akkor már nem csak a vizet kell megoldanunk, hanem amiből építkezni akarunk. És nagyon jó volt a korábban az előző blokkokban elhangzott, hogy azért nem biztos, hogy izgalmas, hogy a japánok nagyon izgatottak, az emberiség egyik legkíváncsibb nemzete, nagyon szeretnének 1000 embert föltenni a Holdra, de azért először menjenek a robotjaink, fúrják ki azokat a kis bázis vermeket, és aztán próbáljunk meg az ottani anyagokból létrehozni bármit is, eszközöket, olyan instrumentumokat, amivel ki tudjuk termelni, hogy a gépeket ne nekünk oda kelljen vinni, hanem ott tudjuk helybe 3D printelni, és aztán ott tudjuk üzemanyaggal ellátni. Az aszteroida bányászatnál, a hold kolonizálásnál mind ez lesz az igazi mérnöki kihívás, hogy tudunk a legkevesebb odavitt anyaggal a legtöbb logisztikai hátteret. Ugye a Mount Everestet említetted, igazából a Hold nekünk a bázisunk lesz. Igen. Előbb-utóbb nem csak a naprendszeren belül akarunk terjeszkedni, hanem azon kívül is. A Hold egy kiváló bázis a majdani Mount Everestek megmászásához. Akár egy benzinkútnak is. Hát, akár benzinkút, akár bármi, hogyha tovább akarunk menni Mars felé, vagy akár a Vénusz, vagy bármilyen irányba, üzemanyagot. Ugye, ahogy mondtam, most minden üzemanyagot vinni kell. Ugye az egyik diszkusziópont az Elon Musk Starship-féle koncepciónál, hogy nem tudom, hogy veszekednek rajta, hogy az most 5-10-15-20 tankolást kellene, hogy jelentsen fönt a földkörüli pályán. Most ez mind azt jelenti, hogy ezt mind oda akarják vinni. Tehát, hogyha nekem megvan a benzinkutam, akkor minek? Akkor meg vagyunk. És ez teljesen jogos, és így már értem, miért nem akarjuk hazahozni, bár én innék egy kis holdvizet. Szóval igazából ez volt a vágy mögötte. Viszont, ha már benzinkútról beszélünk, azért az nem a feltétlenül a tisztaságáról híres kép a fejünkben, és ez így általában így beszél sokat arról, hogy hogyan bánunk most az űrrel, tehát azért rengeteg dolgot hagyunk ott, úgy is, hogy mi magunkat még nem tudjuk ott hagyni. Tele vagyunk szeméttel, ez mekkora problémát jelent jelen pillanatban az űrszemét? Hát ez egyre nagyobbat. Tehát ha belegondolunk, amikor a Marsat egy műholdat építettük, akkor gyakorlatilag ilyen ütközési előrejelzés, ami potenciális kereszteződés műholdpályák között, az mondjuk havonta volt 2-3, most naponta van ennyi. Mert hogy menet közben mondjuk a Starlinkek is fölmentek, 16 000 aktív műholdunk van fönn. Ehhez képest 180 000 van előjegyezve, és még 2 millió van talomba. Tehát olyan mennyiségű ugrás lesz, több nagyságrendel több űreszközünk lesz, ami, hogyha nem vigyázunk, ennyivel több űrszemét. És itt a fő problémát az okozza, hogy nagyon jól mondta valaki a minap, hogyha 2 autó összeütközik, akkor az egy lokális probléma, a 2-ben keletkezik elsősorban kár, nyilván azért vannak extrém esetek. A világűrben, mondjuk amikor a kínaiak poénból lelőtték a Fenyun C1-et, akkor ez egy porfelhővé, meg 9500 darabra esett szét. Itt igazából egy kisebb csavar olyan, hogy az ISS-nek a pajzsa nem fogja meg.
és az ütközés az itt általában letális mindkét résztvevő részére, és hirtelen a két potenciális űrszemét helyett lesz mondjuk 15 000, 20 000 űrszemét, amik ugyanakkor a problémát okoznak egy ütközés esetén, mint egy komplett műhold. Tehát emiatt ez a láncreakció az előbb-utóbb veszélyként fennáll, és ezt nagyon szépen kezdi azért az emberiség belátni, kezelni a helyzetet. Sőt, tehát olyan mértékben, hogy végig is arra kezd egy ipar épülni, mert az Astroscale-ben jártam egyébként Japánban, ami fejlesztéseket indított el olyannyira, hogy hamarosan ezt meg is valósítják. Nézzük meg, hogy hol tartanak ebben. The issue is we haven't been the best caretakers of space. In fact, for decades, standard practice was to just leave satellites and rockets up there floating in space to be someone else's problem. And so now in space, there are tens of thousands of large, trackable debris objects. And some of these pieces of debris are literally the size of a city bus, whizzing around Earth at 7.5 kilometers per second. And these are hazards to ongoing operations, other space missions, astronauts. All of these services that the Earth depends upon are now at risk of collisions with space debris. És megoldásokat is kínálnak erre, úgyhogy ezzel kapcsolatban is nézzünk meg egy bejátszót. We have two missions in development now. One is called Cosmic and one is called ADRAS-J2. And both of these missions are designed to do the next step, which is grabbing on to the space debris and then pulling it out of orbit using a robotic arm. This is not science fiction. This is something that's very real. We can all invest in this because we need it for our sustainability. Gyula, akkor azért még erről beszéljünk egy kicsit, mert hogyha jól tudom, akkor a napokban is felmerültek problémák kínai oldalon az űrszeméttel. Tudsz erről nekünk valamit mondani? Igen, ugyanis ez egy folyamatos kockázat. Tehát statisztikailag kicsi az esély, hogy ütközni fogtok, de megtörténnek a statisztikailag kicsi valószínűségű események is. Ilyen például a kínaiaknak okozott némi problémát és fejtörést, legalábbis ez van elsődlegesen a kirakatba téve. Okozott az űrszemét némi problémát. Ez nagyon aktuális, tehát én is végigéltem, ahogy egyik hétvégén éppen szabad időmet töltöttem, és közben jött az üzenet, láttam, hogy az egyik Starlink-el jó eséllyel ütközni fogunk. És akkor gyorsan ment egy üzenetváltás az operátorok között, hogy jeleztük, hogy nem egészen, kicsit balra. Nekünk nem volt pályamanőverezésre alkalmas hajtómű a fedélzeten, úgyhogy szóltunk, hogy srácok, ti odébb tudtok menni, akkor létszik, menjetek odébb. 16 méterre húzott volna egymás mellett a két eszköz, ez azért közel van, tehát ez űrlépték, de elég közel van. Úgyhogy semmi gond, a Starlinket odébb irányították, de egyébként néhány napon belül fölmegy két műholdunk, ami már teszteli a lehető legkisebb méretű, ilyen ütközés elkerülési manőverre alkalmas, teljesen autonóm rendszert, úgyhogy ez a technológia, ez már nálunk is rendelkezésre fog állni, és föl tudjuk vele szerelni a műholdunkat, és hogyha bármikor jön egy ilyen alert a Vandenberg támaszpontról, akkor azonnal tudunk reagálni, és kitérő manőverezést tudunk végrehajtani. Na jó, de ez a kérdésem akkor a következő, ez nagyon izgalmas, amit felvetettél, hogy kinek kell? Tehát van egy Kressz az űrben, van egy ilyen chat szoba, amiben benn vagytok, és így Béla, szerintem jövő héten találkozunk, és akkor nem, akkor ők elhúzzák a kormányt. Mi a rendszere, ami alapján ki tudjátok egymást kerülni? Gondolom, ez azért nem egy ritka helyzet. Nem ritka esemény, de két fontos háttérinformáció, jelenleg nincs egyetlen olyan nemzetközi egyezmény, amit mindenki aláírt volna. Tehát így mondjuk Kressz sincsen. Ott tart ezzel az emberiség, mint amikor a T-modell megjelent 920-ba. Ugye egészen addig nem volt ilyen gond, mert bement egy kereszteződésbe, úgyse jött senki keresztbe, úgyhogy mehettél nyugodtan. De aztán hirtelen sok autó lett, most ezt éljük, ugye 100-ával, 1000-ével mennek fel a műholdak, ezek keresztezik a pályáikat, és hát fel kell készülni a Kresszre. Úgyhogy jelenleg a képesség megvan, jelenleg az a kevés operátor, aki ezt üzemelteti, az le tudja ezt focizni egymás között, hogy kitér ki, mert fölösleges manőverek ne legyenek, de ezt szabályozni kell. Képesség megvan, most majd a jogalkotás utolér minket. De a jogalkotásról, hogyha most megemlítetted, tehát igen, hát most nem csak a Kresszről beszélünk, hanem egyáltalán aki leszel a Holdon, vagy aszteroidákon, Marson. Ki az űr? Ki ez a terület?
Erre vannak már jogszabályok, vagy van egyezmény ezzel kapcsolatban? Nemzetközi egyezmények léteznek, de Gyula is említette, ezeket nem ratifikálták globális szinten, ugyanakkor irányelvek vannak, tehát leginkább az, hogy az űr az nem kisajátítható, tehát én ott tulajdonjogot egy területre nem szerezhetek, egy bolygóra nem szerezhetek. Van egy-két nemzet, Egyesült Államok, például Luxemburg, akik mondjuk a saját jogrendjükben meghatározták azt, hogy viszont, hogyha erőforrást termelek ki, bányászok ki, azt én a fölött tulajdonjogot formálhatok, és azt értékesíthetem, hasznosíthatom, de ez nem vonatkozik a területre. Ez tulajdonképpen, ahogy a Péter mondta, hogy van még 1967-ben a űregyezmény, az Outer Space Treaty, ahol ezt a bizonyos dolgot, hogy nem foglalhatok területet. Ezt nagyjából mindenki aláért, tehát ezt be is tartják. Tehát az, hogy hiába tűzöm ki az zászlót, attól nem lesz magyar, vagy amerikai, vagy akármilyen. De a kérdés az, hogy mit csinálsz, ha találsz valami hasznos dolgot. Ez hasonlít ahhoz egyébként, mint amit akár az Antarktiszon, vagy pedig a mélytengeri halászatnál. Ugye maga a tenger is olyan, hogy az senkié, megvannak a határok, nem tudom, 10-12 mérföldre, onnan kifele meg nemzetközi egyezmények vannak. És itt vannak olyan egyezmények, amik segíthetnek, és valószínűleg segítenek is a jogalkotásban, hogy ezeken a példákon tanulva megpróbálnak olyan jogi kereteket létrehozni, hogy akkor megtaláltam az aranytojást a Holdon, akkor hogyan bánok ezzel? Oké, de akkor tehát mi most kitűztük ide az zászlónkat, azért akkor ez még a miénk? Hogyha még nincsenek keretek, akkor mindenki. Ha nincsen keret, akkor mondhatsz bármit, jogilag nem a tiéd, tehát hogyha vettél valahol holtelket, akkor az pontosan annyit ér, mennyi a papír értéke a falon. Igen, mert végülis ez egy olyan dolog, hogy egyrészt még nincsen precedensre, másrészt hát tessék, akkor gyere, vedd el. Itt vagyok a Holdon, akkor tessék, jöttek utána. Ez lesz a probléma egyébként, én attól tartok, tehát hogyha valóban a következő néhány évben is ez minden jel arra mutat, hogy lesz ilyen lehetőség, van néhány érdekes hely, mondjuk így, vagy izgalmas hely, akár a Holdon is, hogy mi van akkor, hogyha 2-3-an akarnak oda menni. Akkor most az első az erősebb, vagy hogyan egyeznek meg egyással? Ne felejtsük el, hogy az emberiség egy érdekes tulajdonságát említettük, a kíváncsiság, viszont van még egy pár érdekes tulajdonság, ami előjött akkor, amikor ugyanarra a helyre akartak menni, esetleg más nemzetek. Viszont azért itt a planétánkon is tudjuk tartani magunkat deccesen, de azért például ugye az Antarktiszról beszéltünk, tehát azért tartjuk magunkat egy pár ilyen elvhez. Mi kell ahhoz, hogy ne a multi-tech cégek játszótere legyen az űr? Nemzetközi egyezmények kellenének. Ami nyilván ez egy érdekes kérdés, ugye egyikünk sem jogász, de ugye nemzetközi egyezmények arra vannak, hogy betartsuk. Nincsen, hogy mondjam, olyan szervezet, ami kényszeríti a betartást. Tehát itt valamilyen szinten a minden résztvevőnek a jó akarata szükséges. Ezek működnek. Rendőrség kell tehát. Az is, de ezek működnek azért, tehát ugye az Outer Space Treaty azt azért tényleg nagyjából mindenki betartja. Itt jön az, hogy van egy úgynevezett Moon Treaty és egy Hold szerződés 1980-ból, amit viszont nem írtak alá a legnagyobb űrhatalmak, pontosan azért, mert ott azt tisztázták volna, hogy akkor az kvázi mindenkié. És hogy akkor, hogy találnak megint aranytojást, akkor azt elosztjuk itt a tudom én, Szenegálnak is adunk belőle, vagy valamit, tehát most mondtam valamit tetszőlegesen. Ezt nem írták alá, nagyon kevesen írták alá, és az összes lényeges űrhatalom nem írta alá. Pontosan emiatt, mert azt mondták, hogy ez nem reális és nem betartható. Mégis ez egy kicsit, bocsánat, hogy közbeszólok, szóval kultúra kérdése is, tehát hogy hogyan gondolkodunk erről, és beszéltünk is amerikai és európai modellről is, hogy hogyan gondolkodunk róla. Beszélgettem egyébként dr. Bartóki Gönci Balázsral erről, most nézzük meg, hogy ő mit mondott. Az amerikai modell az, például a védelmi képességeket is, de a civil űrkutatásnak a képességeit kiszervezik a magánszektornak. Európában nagy kérdés, hogy melyik utat választjuk, ezt az amerikai utat, és mi is erős magánpiaci cégeket fogunk létrehozni, vagy maradunk az inkább állami beruházásoknál. Egy biztos, hogy egyre kezdünk lemaradni. Hogy mondjak egy példát, hogy a stratégiai autonómia az például a rakétáknál kezdődik, hogy legyen autonóm képességünk arra, hogy a világűrbe vigyünk embert, terhet, bármit. Európának az Ariane 6-os rakétája az új modell, ami nem újrahasznosítható rakéta, jelentős késéssel készült el. Volt olyan, hogy amerikai rakétáknak kellett felvinni stratégiai fontosság európai műholdakat. Komoly blama. Van a nemzetközi űrállomás. Ennek az ideje megvan mindennek, de ennek belátható időn belül vége lesz ennek az együttműködésnek, mert természetes úton kitelik az ideje. A következő szint az
Nincsen európai terv, hogy mi valamilyen önálló űrállomást építsünk, miközben 4 amerikai cégről tudjuk, hogy saját űrállomást akar építeni. Nagyon bólogattatok, tehát egyetértetek, hogy Európa egyelőre le van maradva? Sajnos igen. Szerintem egy nettó 4,5 órát egy levegővel tudnék mesélni, hogy mennyire van lemaradva. Sajnos ki kell mondani, hogy az amerikai modell működőképes modell. Igen. Az a valós működőképes modell. Oké, hogy még mindig Amerikában is B2G-be, tehát van mögött egy erős állami akarat, van mögött egy nagyon komoly állami finanszírozás, de a magáncégek építik az űrtechnológiát Amerikába, egy nagyon komoly versenyhelyzet van, ami kiélezett, ezért tényleg időben, költségben, effortban optimálisnak kell lenni a megoldásnak, de megoldásnak kell lennie, tehát működnie kell. Ez nagyon ráférne Európára, és egy picit öndefiníciós válságban vagyunk, ha csak a műholdak számosságát nézzük, 16 000 aktív műholdból az EU-ba van kevesebb, mint 600. A briteknek van 780, de ez Európa. Ez egy picit torzítja a helyzetet most a két nagy, tehát Kuiper meg az Amazon, a Amazon Kuiper és a másik, de ebbe teljesen igaza van, fogja majd még jobban torzítani, de az még idő. Ez a jövőnk akkor nekünk európaiaknak is. Ezek szerint erre át kell állni. Én is ezt gondolom, és hogyha megnézzük, amit nagyon sokan nem tudnak, az amerikai robotikus holdexpedíciók nem NASA expedíciók, hanem magáncégek, magánexpedíciói. Hát ezt nem. Ezek így vannak, és ez volt ugye, mi a Google Lunar X Prize-ból származunk, ha úgy tetszik, és a Google Lunar X Prize ötletét vitték át, a NASA ezt elfogadta, hogy kiszervezik a robotikus expedíciókat. Van néhány, per pillanat talán 13 vagy 14 akkreditált cég, akikről a NASA elhiszi, hogy ők tudnak holdra szálló egységet építeni, tudnak szervezni hold expedíciót, el tudják intézni A-tól Z-ig, hogy ez megvalósuljon, és azt mondják, itt van nekem 5 tudományos kísérletem, ide akarom elvinni, mennyi? Na de és akkor fix áras szerződést kötnek vele, és akkor a magáncég pedig viszi a cuccot, és ha van raktere, azt is eladja valakinek. Ilyen lehetnénk mi is? Tehát akkor mi kell ahhoz, hogy egy kisebb ország mondjuk becsatlakozzon ebben a folyamatba? Akár mi Magyarország, akár ezek szerint Európa is már kisebb országnak számít ebben. Tehát akkor mi kell ehhez? A te példád a legjobb, hogy én Japánban találkoztam egy emberrel, aki egy ilyen céget üzemeltet, és azt mondta, hogy ezt a te technológiáddal tudjuk megoldani. Hogy igen, mi dolgozunk konkrétan ilyen missziókon, és ugye a kis visszimatolónk, majd ha erről sok kerül, akkor csak mutatom, hogy itt van ez a nem látványos pici alumínium doboz. A testvére 2 egészen fönt van a Holdon, és dolgozott az egyik sajnos, a másik az nem kapott villanyt, úgyhogy nem tudott, de ez egy másik történet. És ez pontosan egy ilyen együttműködés volt. Mi az amerikai kollégákkal megbeszéltük, hogy mi szállítjuk a műszert, ők elvisznek bennünket fuvarköltség nélkül a Holdra, és keresünk kuncsaftot a potenciális adatokra. Ez konkrétan az Európai Ürügynökség volt most, de ez megint ez egy magánexpedíció volt. És mi most azon dolgozunk, hogy a következő holdi felderítő expedíciókat ugyanebben a koncepcióban megszervezzük, a saját roverünket megfelelő állapotba hozzuk, műszereket adunk el, műszerhelyeket adunk el, mi tudjuk, hogy ki tud fölvinni bennünket, iSpace, Takeshi Hakamada kollégáik, vagy a többiek, megmondják, hogy ennyi az annyi. Mi azt mondjuk, hogy a roveren valaki akar vinni egy nagyon klassz műszert, ennyi az annyi, és akkor ebből mi tudunk üzletet csinálni. Viszont ugye mondjuk a Tiboréknak, vagy akár Gyuláéknak, hogy ahol most tartotok, az jó 10-15 éves utazás volt. Ha megnézzük egy amerikai... Nem egy pillanat alatt történt. Igen, amerikai modellt, ahol a kockázati tőkebefektetések jóval gyorsabban érkeznek meg az ilyen cégekbe, akár 4-5 év alatt is el tudnak jutni egy olyan szintre, hogy már tucatjaival vannak mondjuk CubeSatjaik, több 10 millió dolláros befektetést vonnak be, vagy adott esetben több 10 millió dolláros megrendeléseket kapnak állami ürügynökségektől, vagy a védelmi ipartól. Hát, és azért ez is egy tendencia, hogy a védelmi jellegű kiadások, az egy fontos aspektus. Szépen beelőzték már a komerciális, tehát a társadalmi célú befektetéseket. Ezen nem is lehet csodálkozni, de akkor azt mondod, hogy gyakorlatilag a funding, a pénz folyam része hiányzik, mert ugye tehetségeink, szakértőink vannak, akkor az ilyen projekteket mi is ugyanúgy tudnánk csinálni, hogyha megfelelő mennyiségű mondjuk ez állami vagy hadászati beruházás érkezne. Még egy dolgot bedobnék, igen, ez egy nagyon fontos komponens, de és sokan sokféleképpen értelmezik a New Space-t, mint fogalom. Ez az új irányelv, Elon Musk hozta be, civil szektorba,
szervezzük át az űrtevékenységet. Európa megragadta abba, hogy nem lehet hibázni. Ez volt a régi klasszikus űripar, nem lehet hibázni. Ez nagyon sok plusz időt, energiát emészt fel. A New Space az én olvasatomban arról szól, hogy megtanuljuk, hogy hiba esetén hogy kezeljük az adott szituációt, minél gyorsabban, minél hatékonyabban. Erről kell szólni a New Space-nek, és aztán tanulunk belőle. Így van. És ebben nagyon más a mindset, és bármennyi pénzt ráöntenek Európára, hogyha a mindsetet nem tudják megváltoztatni, és persze van jó kutatóbázis, van jó szakemberbázis, minden rendelkezésre áll, ez való igaz, de hogyha a mindsetet, ezt az elefántcsontornyot nem tudjuk elengedni, akkor amúgy hiába öntik rá a pénzt, nem lesz versenyképes. Pontosan volt tavaly előtt volt az egyik konferencián, a spanyol kolléganőmmel ültünk egy panelbeszélgetésen, és azt mondja, nehogy már megint gyártsunk 500 000 euróért egy Phase A tanulmányt, amit fölteszünk a polcra, az ott gyűjti a portot. Hanem van mellette 3 másik Phase A tanulmány, szintén 500 000 vagy 1 millióért, és az is gyűjti a portot. Ebből a pénzből én csinálok 3 prototípust, letesztelem, hasra estem vele, fölállok, megnézem, miért estem hasra, csinálom a következőt, és kész vagyok. És ez hiányzik, ez amit a Gyula mondott. De akkor ezért fontos, hogy beszélgetünk erről, mert hát átlagemberként, mint én, például meghallom, hogy hát a űrkutatás Amerika, Japán, és akkor ők csinálnak valamit, de akkor ezek szerint mi kisebb országok is be tudunk csatlakozni ebbe, és hasznot tudunk hozni belőle, hiszen hogyha van egy olyan tudásunk, amit ilyen kooperációkba be tudunk juttatni, akkor bizony mi is ott vagyunk az űrben, és mi is versenyzői leszünk. Abszolút a befektetőknek szokták mondani, hogy egy befektetett euró, az 6 fial az űriparba. Csak nem 2-3 év alatt tudod kivenni belőle, kicsit tovább tart, de egyébként körülbelül ez a ráta. Na most azért kormányok is szállnak bele ebbe a bizniszbe, mert a 6 eurónak az államháztartási visszatérülése is elég jó rátát hoz. Úgyhogy ez marad ebből a szempontból B2G, de nagyon fontos, hogy megerősödjenek olyan űripari cégek, nagy integrátorok, közepes méretű cégek, SM-ek, tehát kisméretű, nagyon agilis cégek, akik az új technológiákat fogják behozni. Egy komoly ökoszisztémát kell Európába építeni, picit újra építeni, és akkor működni fog Európába is az űripar. És igaza van Bartóki Gönci úrnak, a szuverenitást vissza kell hozni, kell saját hordozórakéta, nem úgy, ahogy most csináljuk, tehát az Ariane 6 az már akkor halva született ötlet volt, amikor az utolsó 5 év volt a fejlesztésből hátra, akkor kellett volna egy ilyen nagy bobicseket nyomni az egésznek, és aztán utána azokat a New Space-es cégeket behozni, megnyomni, lendületet adni nekik, akik sokkal jobb technológiával már visszatérő, újrahasznosítható elemekből gondolkodnak. Ennek is lesz egy érdekes vonzata egyébként, mert van tapasztalatunk újra hasznosított rakétával, nincs teljesen maradéktalanul kolbászból a kerítés azokkal se, de ebből is tanulunk, és ebből is az ökoszisztéma épül, és fenntartható lesz. Akkor most már muszáj megkérdeznem, mert én szemezek egy ideje ezzel a gyönyörű, szerintem nagyon jó képű kockával, úgyhogy ne szídd a saját találmányod. Én nagyon büszke vagyok rá. Mesélj, hogy ez pontosan micsoda, és hogyan mondjuk csatlakozik be ebbe a témakörbe, amiről beszélünk. Mi egy mondattal visszatérek, ugye mi roverfejlesztéssel jöttünk, vagy kezdtünk, és egyébként pontosan az volt a problémánk, amit a Gyula mondott, hogy senki nem hitte, hogy ebbe be kéne fektetni, és mondtuk, hogy pénz nélkül mi nagyon frankó dolgokat tudunk csinálni, de azok elég végesek. Viszont elkezdtünk foglalkozni a Holddal, és akkor jött egyre inkább az a rész, hogy megismertük a holdi környezetet, milyen potenciális nyersanyagok vannak, erőforrások, és itt volt az, hogy akkor a vízjég az egyik legkeresettebb dolog. Most ahhoz, hogy tudd, hogy kibányázd, ahhoz nem baj, ha tudod, hogy hol van. Ezt per pillanat a Holdon nem tudjuk, csak nagyon-nagyon elnagyoltan. Tehát nincsenek pontos adataink, ehhez olyan szenzorok kellenek, amik kicsi, olcsó, és el tudod vinni a Hold felszínére. Ahhoz, hogy meg tud mondani, hogy 10 méterenként kell mérned, hogy akkor meg tud mondani, hogy tényleg itt most hol van. Most annyit tudunk mondani, hogy 20 kilométeren van átlagban valamennyi. Most senki nem fog odaállni, hogy elkezd ásni, hogy akkor, ha pekhed van, akkor 18 kilométeren keresztül csak a száraz portást ad ki, nem tudott pontosan. Tehát ezért jött. Lucsányi Dávid kollégánknak volt a gondolat, hogy a CERN-be dolgozik egyébként hivatalosan, hogy CMOS szenzorokat, ezek olyan szenzorok, mint a telefon, a laptopban, fotógépben vannak, használjunk
vízkeresésre, pontosabban neutron detektálásra. A fizikában nem akarok belemenni. Ahhoz, hogy megmondjuk, hogy mennyi hidrogén vagy hidrogén tartalmú oxid, leginkább vízjég van a talajnak egy rétegében, ahhoz neutronokat kell számlálni. És akkor azt mondtuk, hogy úgy buháráljuk meg ezeket a szenzorokat, hogy ki tudjuk következtetni, hogy hány neutront látunk belőle. Nagyon röviden ez volt a történet. Magyarán ez végül is egy kamera gondolatával működik, hogy lefotóz egy adat mennyiség. Csak kémiai úton. Feketét fotózzunk, tehát bent van, nem nem vizualitás, ott keresünk a dolgokat. És itt jött megint az a dolog, hogy a NASA, hogy Amerika előrébb jár, vannak úgynevezett ösztönződíjas versenyek, vagy kihívások. És azt mondják, hogy mutass nekem pici, 10x10x5 centinél kisebb, 40 dekánnál nem nehezebb, 5 wattnál többet nem kérő cuccot, ami valami értelmeset csinál a Holdon. És akkor írd le. És ez volt a 2020-ban, ebbe futottunk bele pont a Covid alatt, hál' Istennek, és akkor mondtuk azt, hogy hát mi tudunk egy ilyet csinálni, a NASA-nak, és hogy vizet tudunk vele keresni. Mondták, hogy ez marha jó, megnyertük az első fordulót, kaptunk érte $30,000, és azt mondta a NASA, nem csak mi voltunk okosak, ugye más anyáknak is vannak okos gyerekeik, tehát hogy ha tudtok nekünk egy olyan költségtervet és projekttervet összerakni, hogy egy éven belül el tudjátok készíteni úgy, hogy ezt el lehet küldeni a Holdra, adunk nektek $230,000. Jézus, ez elképesztő. Ez volt. Ez elképesztő. Elhitték és adtak, és egy év alatt leszállítottuk. Oh, wow. És akkor Tibor, arról beszéltünk, hogy te mind dolgozol, de akkor Gyula és Péter, ti milyen projektekben vagytok éppen benne? A Tibor említett egy nagyon fontos szegmest, ugye, hogy miért is gyártunk ilyen jellegű eszközöket, miért akarunk az űrbe menni. Ugye beszéltünk tudásról, tőkéről, technológiáról, de egy nagyon fontos részről még nem a piacról. Tehát, hogy mi az, ami ezt az egészet meghajtja gazdasági szempontból. Vannak új típusú ösztönzők, például ilyen verseny jelleggel, hogy azt a kihívást tudod-e teljesíteni. De ugyanakkor beszélt a Gyula mindset váltásról, gondolkodásmódbeli váltásról. A cégeinket is a mindennapi életben át kell kicsit transformálni olyan irányba, hogy legyen igényük űrbeli megoldásokra, technológiákra, adatokra, földmegfigyelés keretében előállított információkra, és használjuk ezt a mindennapokban, akár egy hitelminősítésnél, akár egy kárfelmérésnél, akár egy terménybecslésnél, tehát olyanok, amik a mindennapi életünket is meghatározzák, logisztikai kérdéseknél is jelenjen meg ez a mindennapokban, így tud egy piac bővülni, és igazából így tud ez a jelenleg inkább kormányzatok és cégek közötti iparág átalakulni cégek és piaci felhasználók közötti iparággá. Ez egy következő nagy lépés és lehetőség. És igazából én ezzel a kérdéssel foglalkozom, hogy hogyan lehet ezt a hatásmechanizmust beindítani és erősíteni, és ez igazából a kis országoknak is egy nagyon komoly potenciál. Tehát ezért látunk szép példákat Magyarországon túl a régióban, akár egy Bulgáriában, akár Csehországban, akár Lengyelországban, tehát ezek ugye mind hasonló múlttal rendelkező államok, ugyanakkor nagyon széttöredezett a piac, meg a tőkestruktúra, és valahol ezeket összekapcsolva lehet egy jelentősebb erőt felmutatni globális szinten is. Nagyon izgalmas, Gyulám. Péterből átvezetnék egy nagyon jó sztorival, amikor nem egy állam rendel meg egy izgalmas műholdat. Van egy olyan mobil WC-ket üzemeltető cég, akinek saját műholdja van. Nem nagyon gondolnád. Miért? Azért, mert 14 millió mobil WC-je van worldwide, és mindegyikről napra készen 2 órán belül tudja, hogy milyen az aktuális higiénés állapota. Elképesztő. És ezzel sokkal egyszerűbb az üzemeltetést végrehajtani, hiszen nagyon végtelenségbe lehet optimalizálni. 14 mobil WC-nél megéri egy kis IoT eszközzel fölküldeni a saját műholdra az információt, olcsóbb, mint leszerződni mobil szolgáltatókkal, és az ilyen úgynevezett rural áreában, tehát ahol mobil szolgáltatók szóba se jönnek, ott is van elérés, és ott is lehet szolgáltatást biztosítani. Na, mi ehhez hasonlókhoz építünk teljes műholdat, vagy műhold konstellációt. Gyakorlatilag 100 kilós mérettartományig már mindent is építünk. Az ötlettől egészen odáig, hogy felvitetjük nyilván
nem magunk, nincs hordozó rakétánk, felvitetjük a műholdat, és üzemeltetjük is. Például volt egy magyar cég számára építettünk egy távérzékelő műholdat, az ötlettől a legyártásig, tehát hogy így odaadtuk, hogy lehet a rakétára tenni, 13 hónap telt el. Ez elképesztő. Akkor mindannyian azért a jövő kiaknázásán és a társadalom jövőbe való nekilökésén dolgoztak. És gondoltad volna, hogy amikor ott álltunk a Mars felszínén, hogy akkor elkezdünk valamit, a mobil WC-ig fogunk eljutni? Nem, pedig logikus. Valahogy. Ezt ti biztos tudjátok, hogy logikus. Viszont hát erre rengeteg izgalmat rejt még a jövő, és hát Tyson úr is üzen nekünk, hogy mit gondol róla, mi lesz. So, a message from the future. If you, dear humans of the year 2025, if you want to survive yourselves, if you want to survive in spite of the role your emotions might play in killing one another, then you need to elevate the methods and tools and discoveries of science to a sacred level, for lack of a better word, a sacred level where the objective truths which have been established by repeated experiment, that's what makes them true. And then maybe we can live to see another millennium. Maybe we can live to travel among the stars, exploiting the benefit, taking advantage of future brilliant people who have been guided by the methods and tools of science and all that it could bring to us. Igen, hát Tyson úr nem a jövőről üzent, hanem a jövőből üzent nekünk. Akkor játszunk el egy kicsit ezzel a gondolattal, hogy röviden, ti mit üzenétek a jövőből a mai embernek? Ki szeretné kezdeni? Én szívesen kezdem. A gazdasági szempontból azt látjuk, hogy egy nagyon jó időszakban vagyunk ahhoz, hogy a űrtechnológiákba, űrtevékenységekbe fektessünk be. Van technológiai örökségünk, vannak jövőbe látó tudósaink, vannak demonstrációs megoldásaink, amivel bizonyítottuk, hogy ezekre képesek vagyunk. Én azt gondolom, hogy ezekre a nagy álmokra szükség van, ugyanakkor gazdaságilag fenntartható módon kell tudni ezekhez eljutni. Szerintem az nagyon fontos a képzés, ami az egyetemeket is érinti, a vállalkozókat is érinti, és a felhasználókat és a kormányzati döntéshozókat egyaránt érinti. Ez csodás. Gyula, röviden, hogyan fogalmaznád meg, mire kéne most figyelnünk? Én azt szoktam mondani, hogy zsákutcába sem szabad a fékre lépni. Ez az űripar, űrtevékenység, ez egy ilyen dolog, mert még kiderülhet, mire odaérsz a végére, hogy nem zsákutca. És legtöbbször kiderül egyébként, mert valahogy mindig meg tudjuk oldani technológiailag, tudomány szempontjából. Úgyhogy én azt üzenném vissza, hogy most van az az idő, amikor padlóig kell nyomni a gázt, és egyetértek Tyson úrral, hogy meg kell oldani azt az alapvető önsorsrontó helyzetet, amiben most vagyunk, de ebből a szép új jövőből akkor lesz valami, hogyha most megyünk előre. Ez csodás. Én akkor tényleg megpróbálok a jövőből üzenni, és talán úgy kezdeném, hogy örülök, hogy tudok üzenni nektek, hiszen megoldottátok azt a problémát, hogy valóban bizonyos értelemben erre a bizonyos magas polcra emeltétek a tudományt és annak a technológiai hasznosítását, amiben most sajnos egyre inkább azt látjuk, azt látom a jövőből, hogy itt problémák volt. Ezt ha meg tudtátok oldani, akkor én tudok nektek üzenni a jövőből. Oldjátok meg ezt a problémát nagyon gyorsan, mutassátok meg az embereknek, hogy tudomány és technológia, mérnöki tudomány, fizika, kémia nélkül nincsen jövő, nincsen emberi élet. És gondoljatok arra, amikor megnyomjátok a fehér gombot az ajtó mellett a falon, és fény lesz a szobában. Az azért van, mert 100 év ezelőtt néhány őrült azon dolgozott, hogy megy valahol, akárminek nevezett valami a kis madzagban. Erre gondoljatok most is. Gyönyörű gondolat. Köszönjük szépen. Figyelmeztetés. Az NVM Future Talks küldetés a végéhez közeledik. Kérjük az űrhajósokat, hogy hagyják el az űrállomás kutatólaboratóriumát, és kezdjék meg a hazautat a Földbolygó irányába.
Húha, hát úgy néz ki, hogy ennyiben kell hagynunk ezt a témát, hát pedig még 1000 dologról tudnánk beszélni, de nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok és meséltetek nekünk. Köszönjük szépen, és hát köszönjük azoknak is, akik velünk tartottak. Esküszöm, amikor most hallottam ezt a kis narrációt, és mondtam, hogy elindulunk visszafelé, tényleg egy kicsit úgy megdobbant a szívem, és úristen, annyi mindenről beszélgettünk, annyi mindent megtudtunk róla, és az, hogy igen, hogy amik álmok voltak, azokhoz közelítünk, hogy valóságá váljanak. Így van, és egy nagyon fontos üzenetcsokorral zártuk le, mert végül is annak ellenére, hogy ez mind talán a jövőről szól, itt a jelenben is rengeteg mindent tudunk tenni azért, hogy ezek megvalósuljanak. Nagyon köszönjük, hogy velünk tartottatok. Köszönjük.